Na, hello, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, jó estét! Szia Ádi, szia Balázs, szevasz Seri, Jani, Bad Boy, Leander, hello, hello, üdvözlök mindenkit, jó estét! Na, hát akkor Farming Simulator lesz újra, és hogyha beírjátok a chatra felkiáltójel szervert, akkor kiírja, hogy honnan kell letölteni a modpackot, aki szeretne jönni, meg a jelszót is, majd mindjárt elindítom vagyis hát hostolni fogom én, mert nem szerver lesz. És akkor lehet jönni, aki szeretne. Úgyhogy mindjárt is kezdünk egy több személyes játékot. Játék létrehozása az új rét mapon értelemszerűen. A modpack az, ami a linkben van, és akkor ugye az lesz a játék neve, hogy Karon, és a jelszó pedig az 1, 2, 4, 5. És elméletileg ezen kívül, hát a 16 az egy kicsit durva, de legyen 4 elsőre, aztán majd meglátjuk. Na, ott is van egyébként a link, aki még esetleg nem töltötte volna le, mert egyébként kiraktam ugye már Facebookra és Discordra is. Ugye a Discordot azt ilyen Facebook helyett elkezdtem használni, Facebook még nem tudom meddig fog menni, majd meglátjuk, de inkább Discordra rakosgatom ki az ilyen híreket, meg ilyesmi. Szia, sajnos nem, mert most nincsen ilyen crossplay, ugye mindenki MTZ-vel akar játszani, meg ilyen retro modokkal, és ezeknek a nagy része sajnos nem található meg Xboxon, úgyhogy ez most nem ilyen crossplay. Xboxon csak úgy lehet, hogyha csak olyanok vannak modok, amik ugye Xboxon is, meg PC-n is van, vagy egyáltalán nincs mod, mert az akkor alapból jött az Xbox. Úgyhogy most sajnos konzollal nem lehet jönni, mert van MTZ, mondjuk így magyarul. Na. Szóval a Discordot azt inkább most már ilyen hírcsatornának is szeretném használni, hogy kirakni a dolgokat, ugye oda a híreket, meg különböző dolgokat. Na, és akkor a saját farmhoz csatlakozzunk, ennek legyen zöld a színe, mert nekem az a sárga nem tetszik. Úgyhogy picit várok, aztán meglátjuk. Sherry már itt is van. Jól van. Eladtam az összes kezdőgépet, ugye ezen a mapon rengeteg, és ez már egyébként az a map, amit a ModHub-ról töltöttem le. Rengeteg gépet kapunk az elején, de én azokat eladtam, mert azokat nem nagyon fogjuk használni, majd használjuk a saját kis retro gépeinket. Úgyhogy igazándiból jövök is ide a járműbolthoz, mert majd innen fogunk elindulni. Úgyhogy meglátjuk, és igazándiból fönn volt Facebookon meg Discordon is a link, úgyhogy aki gondolta, az már előre letölthette. Na, akkor kérem szépen, azon gondolkozom, szerintem kezdjük el a 6-ost learatni, az a miénk, majd közben a 20-ast is megcsinálgatjuk, úgyhogy na, hát hello, milyen kombányt szeretnél, mert ez a sima V1-es retropak, ebből lehet válogatni, hogy van a Dominator, a Starliner, meg a E516, úgyhogy ezek közül tudsz választani, vagy esetleg ha hordani szeretnéd, akkor van Trakesz, de igazándiból azon gondolkozom, hogy is van itt a... Ja, hát először majd csatlakozni kéne a gazdasághoz, és akkor itt elméletileg lehet adni mindenféle rangot, hogy tudjál vásárolni magadnak, stb. Úgyhogy az a rélcifa megeszed magadnak, viszont csatlakozz a farmhoz, mert különben, jó, most már megvan. Na, figyelj, megkapsz mindent, jó? És akkor magadnak intézed, az a legegyszerűbb. Mattikus Gameplay, hello, üdvözöllek, mi a helyzet? És akkor én meg ahhoz képest veszem, bár igazándiból mehetünk 2 kombájnnal is, úgyhogy
az a legegyszerűbb, hogyha megveszed magadnak a... Nem hiszem, hogy nagyon trollkodnál, mert ha valaki csak följön és először van itt, aztán elkezd trollkodni, mondjuk az még egy dolog, de nem hiszem, hogy ez a régebbi nézőknél előfordul, legalábbis nagyon remélem. A szerverre, Mattikus, úgy tudsz följönni, hogyha beírod, hogy felkiáltójel szerver, akkor kidobja a Nightbot, hogy honnan kell letölteni a modokat, van egy link, és ki van írva a szervernek a neve, ami Karon, és 1, 2, 4, 5 a jelszó a szerverre, úgy tudsz följönni, hogyha megvannak a modok, és akkor tudsz csatlakozni. Na, viszont akkor meg kezdjük el a melót. Én azon gondolkozom, hogy nem kell a space a felkiáltó és a szerver közé. Én szerintem egy dominátorral nekiállok aratni, mert miért ne? Veszünk egyet, kell hozzá egy aratószerkezet is. Ennek van 5,1 méteres vágóasztala, ami szerintem nekem teljesen tökéletesen megfelel. Úgyhogy én ezzel elindulok és elkezdek aratni. Vegyünk ennek vágóasztal szállítót. Nem tudom, hogy van neki. Igen, itt van. Veszünk egyet. Vigyük official azt a vágóasztalt. Nem vettem ki a DLC-ket? Ó. Akkor viszont... De miért Sherry? Hát tudsz magadnak. Megvan adva a jog, hogy tudjál vásárolni. De egyébként vehetek neked is, ha szeretnéd, de tudsz magadnak venni, ha akarsz. Viszont akkor várjunk egy pillanatot, mert akkor elmentem, és akkor kikapcsolom a DLC-ket. Igazad van, Jani, mert ne haragudj, de... Hogy ezt itt nem lehet a... Nem. Igazad van, mert a DLC-k azok nem mindenkinek vannak meg, úgyhogy... De ahogy nézem, Sherrynek meg voltak a Oxbow is, meg a nem is tudom mik vannak még. Úgyhogy így akkor ezeket gyorsan kikapjuk. Na, és akkor ugye ez DLC. A Horse is DLC. Az Oxbow is DLC. A Platinum Expansion is DLC. És én szerintem más nincs. Ugye? Nincs. Jó. Ugyanaz, Karon 1, 2, 4, 5, és akkor mehet is. Letöltötted a modpackot, és nem érzékeli. Hát ki kell csomagolni. Egy zipet töltesz le, abban benne van a map, meg az a körülbelül 20-30 mod, a MTZ-któl kezdve a kombájnokon át a minden. Azt kitömöríted, berakod a mods könyvtárba, és akkor úgy kell csinálni a dolgokat. Máshogy nem igazán fog működni a dolog. Egyébként nekem meg nincs meg minden, mert egy párat azt hiszem kihagytam. Az Oxbow-t is egy shorts miatt vettem meg, mert kellett az egyik shortshoz nekem, úgyhogy igazániból nem annyira használtam. Tehát az Oxbow az megvan, de nem használtam. De egyébként nem rossz, mert nem túl sok mod van, ugye szőlészethez, és az egyébként egész jó, meg egyéb dolgok is vannak benne. Hát Jan, én is csak mondom, egy shorts miatt vettem meg. János, meg is jött. Na. Mehetünk akkor a egyes földhöz. János is mindjárt csatlakozik a bizniszhez, és akkor majd neki is megadom a jogokat. Már itt is van, úgyhogy már kapja is a jogokat. Te is vegyél meg magadnak mindent, az a legegyszerűbb, mert akkor nincs az, hogy én válogatom ott a szevasz, Henki, hello, hello. A TS-hez egyébként tényleg mi a neve? Legyen akkor Karon TS
Na, tessék. Így mindjárt jobban hangzik. A TS, a termelőszövetkezet. Ha már retromodozunk itt, meg tudom, akkor legyen TS. Magyar mapon, ennyi. Ja. Na hát egy hordó mindenképpen kell majd, aki hordani fogja learatott, nem is tudom mi van ott, búza. Falusi szövetkezet, az... Nem, mi termelünk, mi nagyon-nagyon termelő szövetkezet vagyunk, úgyhogy ezerrel termelünk, és valószínűleg tartom egyébként, hogy mondjuk még lesz rajta egy-két ilyen közösségi, nem tudom, még mondjuk TSC az... még lesz rajta mondjuk egy vagy kettő stream, meglátjuk majd, és akkor utána jön az a... Ha nem jön közbe valami, akkor az a Factorio végigjátszás, amit szerettem volna, az mondjuk egy keddi csütörtöki nap alatt megvan, 2 rész alatt, nagyon remélem 6 óra alatt. Úgyhogy most egyelőre ez a terv, aztán meglátjuk, hogy közbe jön valami, vagy közbe szól-e valami, esetleg kijön olyan játék, ami marhára érdekel, és akkor majd meglátjuk, hogy hogyan alakulnak a dolgok. Na, egyébként pedig Sherry, hogyha figyelsz egy picit, akkor ott a kommentek szekcióban ugye beszéltünk, hogy elmondok egy ilyen behind the scenes, vagy hogy szokták ezt mondani, a kulisszák mögötti titkokat, mert ugye arról volt szó, hogy nem igazán úgy csináltam a dolgokat, ahogy kellene, meg nem fogadom meg a tanácsokat. Na, ez úgy működik, hogy én ugye főállás mellett csinálom ezt a streamelést és videózást, ezt ugye már mondtam, és alapvetően napi 9 órát dolgozom. Tehát én reggel 6-kor elmegyek, 3-kor hazajövök, és ugye hát most már van családi életem is, meg külön lakom, tehát élni kell az életet, meg intézni kell a dolgokat, és igazándiból nekem nincs időm, mint a nagy videósoknak minden egyes nap külön napi videót csinálni. Tehát amikor nekem van időm, akkor én fölveszek előre annyi videót, amennyit csak tudok, és akkor amikor meg van időm, akkor azokat megvágom, feltöltöm, és akkor így szoktam csinálni. Na most jelenleg a Supermarket Simulator, a Clothing Station Simulator és a Gas Station Simulator fut a csatornán. Ezek már mind, amíg itthon voltam a műtétem után, ezeket már mind felvettem, ezek már mind kész vannak, és ezek már mind fönn vannak. Tehát ezeken én már nem tudok változtatni, úgyhogy egy jó darabig ezek a videók menni fognak, és hát ez van. Hogyha utána is lesz valami, ami új sorozat lesz, ezt azért így kéne, hogy ezt összeszedjük majd, akkor 1, 2, 4, 5 a jelszó. Akkor az majd csak akkor lesz, amikor ugye most egy ilyen videót, mint egy faktórióst, azt meg tudok csinálni, de ilyen nagyobb sorozatokat akkor kezdek majd el megint ilyen 8-10 résszel, hogyha lesz rá időm, fölvenni, megvágni, feltölteni, indexképeket, stb. Úgyhogy ezeken én már így nem tudok változtatni. Sajnos, mondom, arra meg, na, Mattikus is itt van. Arra meg sajnos nincsen lehetőség, hogy napi szinten csináljam a videókat, és akkor mindig ugye éppen adott napra egy videót, mert egyszerűen nem érek rá. Úgyhogy remélem, Sherry, hogy figyeltél. Látom, hogy beszélsz, csak ugye nekem le van némítva a játékbeli hang. Nekem még egyszer elmondanom. De maximum visszanézed majd YouTube-on ezért a vodot, hogyha ha mégse figyeltél vagy valami. Na, látom, készülnek a járművek. Szevasz, Mattikus. Neked mi az, ami kellene? Egyébként ugye megnézzük, hogy mink van már. Mert ugye van itt. Már van traktor, pótkocsi, jó. Te, Mattikus, mit szeretnél? Te hordani szeretnéd, vagy aratni szeretnél? Mire szeretnél rámenni? 15-tel aratok. Így van, szevasz, kacsa, mi a helyzet? Ja, nem beszélsz? Jó, de akkor hallottad, oké.
Hát Mattikus azt kell csinálni, amit csak szeretnél. Egyébként a egész retropak mindig 15-re van beállítva. Tehát a 10-et azt én nagyon lassúnak tartom, a 15 az viszont szerintem egy ilyen pont jó, mert a 20 az már sok. Ez a 15 viszont ez teljesen jó. Sikerült az első vizsga? Na, akkor... Na most várjál, most ez egy cheer legyen, vagy egy GG legyen? Kacsa, szabadon választhatsz, és akkor megy a gratuláció. Meglátjuk, hogy melyiket választod. Legyen egy GG? Na, hát akkor ez egy... GG! Akkor gratulál, 24-ből 4-en mentetek át. Jézus Atya Úristen. MTZ-t persze vehetsz. Figyelj, adok neked is jogot, jó? Igazándiból majd, ha észreveszünk, hogy valaki trollkodik, akkor kapja a gumicsizmát. Parancsolj. Ez egy teljesen baráti stream, úgyhogy remélhetőleg csak baráti playerek vannak. Nagyon szívesen. Vegyél nyugodtan MTZ-t, meg amit akarsz, csak értelemszerűen ne költsd az összes pénzünket, mert akkor cseszhetjük. Na, azért az, hogy 24-ből így mentetek át, azért az nem semmi. Az kemény. 200 000-es. De én mindenben tudok segíteni, ennyi. Hát te volt az egyetlen, aki tanult, meg még az a másik 3-nak szerencséje volt, mi? Na, megjött János. Majd egyébként majd kidobom a csövet, aztán majd üríthetünk, ha úgy állunk, hogy már tele lesz. Szerintem most nem bálázunk, majd összeszedjük rendfelszedővel, jó? Ha azt akarod, akkor akár el is kezdheted, van az is berakva, azt hiszem. Egyébként röhögni fogsz, én múltkor, ami tavaly volt, nálunk a cégnél volt, le lehetett tenni ilyen darukezelői, meg kötözői vizsgát, és igazándiból én letettem, mert ingyé volt, és amúgy is kellett használnom, és akkor mondom, akkor legalább nem másokat kell megkérnem. És nekem is nagyon régóta nem kellett tanulni, de most tanulni kellett, volt rengeteg anyag, videós, meg szöveges is, meg képes, meg minden. És rendesen kötözővizsga, meg szóbeli volt, írásbeli volt, meg hát volt gyakorlati vizsga is, egy nem is tudom, valami 4 tonnás cuccot kellett, de ilyen nagy ilyen futódaruval kellett, tehát nem is azzal, amivel én fogok dolgozni, hanem ilyen nagyon nagyjal kellett vizsgázni, de tudtuk gyakorolni, úgyhogy faszányos volt. Jó ezeket a nagy gépeket amúgy is kezelni, úgyhogy... Az új tanulást? Na, most mit kell akkor majd tanulni? Mi lesz a következő lépés? Általános szakmaismeret már megvan, akkor jött egyből a gyakorlat. Csapatni a izéval, mozdonyokkal. 1230 kérdés. Vasúti kressz. Hát azért az nem lesz egyszerű, viszont majd lassacskán kérek szépen egy ürítést, mert nem sokára tele van a Combine. Hát figyelj, mindenképpen nagyon meg kell tanulni, mert azért az egy komoly dolog. Ez az egyik, a másik, hogy viszont rengeteg, hát nem is biztos, hogy nálunk, bár nálunk is elvileg elég jól keresnek a mozdonyvezetők, de külföldön, például osztrákoknál van ismerősömnek, akinek kim van a fia mozdonyvezető, elég sokat keres, úgyhogy a másik földön, a 20-ason kérlek szépen semmi. A 20-as az üres, és az 1-es is üres, úgyhogy majd oda vetünk valamit, jó? Csak egyelőre ezt arassuk le, bár föl kell szántani, úgyhogy ha valaki akarja, akkor elkezdheti a szántást addig. Vasút nem játék, de kis terepasztalon ott, igen. Hát egyébként a legparásabb ez most hülye hangzik, de ugye a legparásabb a vasútvezetésben, hogy valaki elé sétál, aztán nem tudsz vele mit kezdeni, nem tudsz megállni, meg semmit, az a leggázabb az egészben sajnos.
És nálunk itt a Dunakeszis egyik állomásnál van egy ilyen nagy kanyar, és nincs rendesen lezárva, az emberek ott mennek át az aluljáró, meg a felüljáró, meg minden helyett a síneken. És nem akarok hazudni, de heti egy gázolás legalább van, mert az idióta. Ugye egy sínpár van, tehát 2 oda-vissza, egyik az ugye Pest-Vác, másik az Vác-Pest. És sokszor az állomás kikerülve el szokták engedni a szerelvényeket, hogy gyorsabban kikerüljék, és akkor mondjuk a gyors meg kikerüli a sima zónázót, vagy nem is tudom, hogy van, mindegy. És a lényeg az, hogy sokan az emberek azt hiszik, hogy valamelyik oldalról jön, miközben nem onnan, hanem a másik oldalról jön, azt átmegy a síneken, aztán átmegy rajta a vonat, és egyszer nem értem, hogy azért a fél vagy 1 perces kerülőért, ahol egyszerűen annyi időt nyer azon, hogy nem az aluljáron megy biztonságosan át, inkább besétál a vonat alá és kampec, szóval. Villanykategóriás? Ajjaj. Nem ez a szélapátolós, és akkor gőzmozdony. Na, kiszek meg a flirtek? Szevasz Mattikus. Na, viszont azt nem tudom megmondani, hogy azt hova kell egyelőre behordani, mert olyat vettél? Van bent egyébként picike retro, de végül is az is jó. Nem tudom megmondani, hogy hova kell behordani, mert nem emlékszem, hogy itt van-e, de van szalma. Hát nézd, szerintem akkor be fog férni a sílóba, jó? Próbáld meg bevinni a sílóba. Én amundó vagyok. Úgyhogy hord beléci oda, vagy mondok jobbat, úgyis akarok teheneket, mert miért ne. Megvesszük a kajakeverő, az itt van. Megvesszük a kajakeverőt, és valahova berakjuk ide a... Hát nem tudom, hogy befér ide valahova, de megpróbáljuk. Van itt valahol hely neki? Na, nem kifejezetten. És itt esetleg? Hát, na végül is ide valahogy be tudjuk rakni, majd valahogy elpróbálunk menni mellette mögötte, jó? Nem lesz a legszebb, mert... Vagy várjatok, van itt? Itt vannak ilyen... Aha, de ez nem olyan terep. Jó, mindegy, megpróbálom oda berakni. Aztán majd meglássuk, hogy mennyire tudjuk megközelíteni. Remélem, hogy eléggé. Meg hogy azért géppel is el tudjunk mellette menni. Kb. Így. Jó, és akkor oda be lehet vinni majd a dolgokat. Ezt beindítjuk. És akkor ide a szalmát be lehet borítani, azt hiszem ide kéri, jó? Nem, ide kell beborítani a szalmát. Na, folytassuk. Szevasz Biga papa, hello hello! Előrendeltem-e már az FS25-öt? Még nem. Összességében arra várok, hogy majd írok egy business e-mailt a Gen Software-nek, és szeretnék tőlük kérni egy Steam-es kulcsot. Úgyhogy egyelőre még nem rendeltem elő, de még egyelőre ezt pihentetem, mert még nincsen kész a... Na mindegy, majd a terv az az, hogy megpróbálok kulcsot kérni, mert eddig is már ugye más kiadótól is kaptam már kulcsot, úgyhogy megpróbáljuk a Farming Simulátort is így megszerezni, hogy kérek hozzá kulcsot. Na, egyébként Ádi pontosan azért van ott a... Én is már raktam ki, például múltkor hétvégén megnéztük a Deadpool és Rozsomákot. Tehát azért van ott kint most Discordon az átalakítás. Cseréld le nyugodtan, persze, azért van. Azért alakítottam át a Discordot egy kicsit így, hogy legyen egy ilyen kis közösségépítő jellege is a dolognak, úgyhogy nyugodtan oda szerintem mindenki, remélem, hogy működik az összes olyan része, amit szerettem volna. Nyugodtan képeket, történeteket, hozzászólások, bármik mehetnek, úgyhogy azért van, hogy rakjátok oda ki nyugodtan a élményeket, meg a
egyéb képeket, meg amit sikerül megszerezni innen-onnan, és meg akarjátok másokkal osztani. Kérjek kettőt? Hát egyelőre még az egyben sem vagyok biztos, hogy valószínűleg tartom, hogy adni fognak. De még egyelőre nem foglalkoztam a témával, még odébb van. Tehát azért még csak augusztus van. Tehát még azért ott egy szeptember-október, úgyhogy. Szia Biga papa, hello, mi a helyzet? Ha esetleg az előbb nem köszöntem volna, vagy nem figyeltem volna. Hát egyébként igen, az új meló, stb. Az mindig elviszi az időt. Az azért az elején így van. Aztán utána már úgyis csak ember beletanul, mint minden munkába, és akkor már egyszerűbb lesz a dolog. Egyébként nem tudom, hogy van-e valaki, aki vár a szerverre, hogy csatlakozzon, mert azt hiszem 4 fősre raktuk, és most 4 fős, tehát akkor max fölemelem 5-re vagy 6-ra, ha valaki még szeretne jönni, kicsit dolgozgatni. Úgyhogy aki akar, az még tud csatlakozni. És főleg, hogyha valaki szeretne csatlakozni, akkor nyugodtan írjátok be, hogy felkiáltójel szerver, de ha nem akartok csatlakozni, és csak a modpack kell, vagyis a pálya, az új rét meg a retro modok, akkor ott van a felkiáltójel szerver után a link, és akkor le tudjátok tölteni. Lehet vele játszani egyedül is, úgyhogy nem feltétlenül muszáj jönni. De egyébként ez az a modpack, ami fönt van a modos oldalakon, ez a Caron Retro TS 1-es verzió. A mai videó pedig ugye, ami kiment, az a harmadik része a Supermarket Simulatornak. Nem tudom, hogy ki az, aki kedveli a játékot. Nekem nagyon bejön, úgyhogy én jó el vagyok, vagy jól el voltam vele. Nekem nagyon tetszik. És van egyébként rengeteg ilyen más típusú játék is. Majd azokat is szeretném streamelni, úgyhogy lesznek hasonlóak a csatornán. Szevasz Atesz! Mi a helyzet? Rég láttalak. Hello. János, a végén ürítünk egyet, mert mindjárt tele vagyok. Ott nagyon fasz a helyen álltál meg, úgyhogy ott szépen meg is állok majd, és akkor talán egy nagyon picit előrébb tudunk menni, hogy a legvégéig kiérjek a sornak, azt megköszönöm, mert akkor még egy fülkébe is töltök egy kicsit, jó, hogy tuti legyen. Ez az. Így, nagyon jó. Köszönöm szépen, és akkor kijöttünk a végéig. Sokáig a fejlesztések? Mi a Supermarket Simulatornál? Hát én nem tudom, én elspoilerzem, 10 részt vettem föl belőle. Fantasztikusan alig tudtam valamit fejleszteni, tehát néztem egy-két videós meg streamert, aki már olyan szinten, igen, a sílóba vidd, légy szíves. Olyan szinten már akkora boltjuk van, és 5 csillióféle terméket árulnak, hogy az olyan hihetetlen, én nem tudom egyáltalán eljutok-e valaha oda, vagy... Úgy tudod, hogy partnerek meg fogjuk kapni a FS25-öt? Nem tudom, megmondom őszintén, nem foglalkoztam, vagy nem olvastam ezt sehol, hogy... De egyébként megmondom őszintén, hogy én azért is szeretnék írni nekik majd, mert én Steam-es verziót szeretnék kérni, mert nekem a Burek bátyjának köszönöm a követést. Tehát ha sima CD kulcsot adnak, ami kódos, és azt úgy kell berakni, akkor azt én köszönöm szépen, de azt én inkább kisorsolom köztetek, mert nem... Nekem mindig is Steam-es volt, az összes verzió megvan Steam-en, már amelyik ugye meg lehet. Nem szeretnék CD-s verziót tárogatni, külön CD kulcsot, meg szenvedni vele, úgyhogy nekem Steam-es kell ennyi. Ha meg nem adnak Steam-es kulcsot, amit szerintem egyébként ugyanúgy tudnak adni, mert miért ne tudnának. Hát a izéből is Steam-est kaptam, a Expeditionsből, úgyhogy akkor meg köszönöm szépen, akkor nem. Akkor mondom, akkor kisorsolom. Várjál, mert
Fejlesztők lassan dolgoznak a javításokkal. Mi a izéba? A szupermarket szimulátorban? Milyen javításokkal? Mi van ott probléma, vagy mi? Szia Fehér Péter, igen, ott vannak a modok, onnan lehet letölteni őket. Nem kevés? Mi? Én nem találkoztam egyel se. Egyszer volt, hogy talán a segítő meghűlt, de ez majd csak a... nem megy a shop. Nem tudom, mindjárt rányomok, megnézem, elvileg kéne neki. De ott van, rányomsz, és akkor ott van. Akkor nem megy. Akkor nem tudom, valami... Akkor nem megy a... Akkor nem megy a shop. Lehet, hogy valami változás volt. Megmondom őszintén, én nem nagyon néztem a shopot, már nem tudom mióta, úgyhogy... Akkor lehet, hogy majd levesszük, ha nem működik a shop. Ne haragudj, nem tudom. Szia Burek, hello, hello. Egész jó szerintem is. Úgyhogy biztos, hogy sokan letöltötték és sokan játszanak vele, úgyhogy... Szia Péter, rendben, ha lassan jössz, akkor fölemelem 5 fősre a szervert, jó? És akkor lehet csatlakozni, mert jelenleg 4 fős szerverbeállítás 5. Jó. Úgyhogy akkor van még egy helyünk, gyerekek, valaki, hogyha szeretne, akkor még tud csatlakozni. Egyébként meg mindjárt végzünk a aratással, úgyhogy... És csak hogy tuti legyen minden, hogy a teheneknek tudjunk majd kaját csinálni, fogunk vetni kukoricát. Nem tudom még, hogy melyik földre, mert azért ez lehet, hogy egy picit nagy lenne ez a 6-os. Szerintem az 1-esre fogunk gyorsan majd felszántjuk, rakunk rá kukoricát, és akkor majd azt le fogjuk sílózni, hogyha eljutunk odáig, hogy tudjunk szilást csinálni belőle, vagyis hát behordani ugye a kajakeverőbe, mert a teheneknek már leraktuk a kajakeverőt, és a szalma része már megy is befele. Hát majd szénát még valahonnan csinálni kell, nem tudom, hogy lehet, hogy valahol vetünk füvet, és akkor azt meg faszán lehet majd kaszálni. És akkor csinálunk nekik jó sok kaját. És akkor lesz tehéntejünk. Nekem nagyon bejött, minden nap megy a farmingozás. Na hát ennek egyébként örülök, hogy van akinek ennyire tetszik, hogy minden nap tolja rajta. Én eddig... mit füvet? A kukoricát az 1-esre akarok. A 20-as az nagyon pici, az csak a épületünk, házunk mögött van, az nagyon picike. Az 1-esre megy a kukorica, ide az 5-ösre, vagy mi ez, 6-os? 6-osra meg szerintem a fű majd. De majd még meglátjuk módéban. 51.363-an vásárolták meg. Megmondom őszintén, én a nyári leárazásnál vettem meg. De most a kicsi az mi a házunk mögötti? Annyi fűvünk legyen? Hát az nem sok széna lesz abból. Tehát azért szénából elég sok kell. Vegyük meg a 21, 22, 23-at. Jó, akkor legyen az. Figyelj, nem tudom mennyibe kerül. Jó, hát az fütyisár. Jó, figyelj, akkor azokat szántsuk be, jó? És akkor 21, 22, 23, Matikus, akkor az ott bemegy szántásba az egész, és akkor összeszántjuk, és akkor lehet ott fogunk akkor füvet majd. Csak úgy csináljuk, hogy nagyjából mindenhol egyszerre haradjunk, tehát ne az legyen, hogy mindenki csinál mindent, aztán haladni meg nem haladunk semmivel. Figyelj, egyébként Ádi, ezek a játékok nekem most nagyon bejöttek. A legtöbb talán a Gas Station szimulátorban van ilyen teendő, amit lehet csinálni.
de a supermarket az ilyen jó kis pörgős, tényleg kereskedelem, meg a clothing store is nekem egyébként nagyon tetszik, úgyhogy most majd nézegetem az ilyen játékokat, mert érdekelnek ezek a gamingek. Nem kell benne semmi extra, tényleg csak dolgozni kell, aztán kész. Munkaszimulátor. Ja, tényleg, Atesz, mi a helyzet? Arra felé. Rég láttuk egymást. Mi a pálya? Egy hely most még van egyébként, meg ha nagyon kell, akkor a 6. helyet is... Sherry az pont tele lett. Még egy 6. helyet is föl tudok szabadítani, úgyhogy ha valaki szeretne jönni, akkor egészen nyugodtan, gyerekek, van még egy-két hely a szerón. És meló is van dögivel, úgyhogy lehet dolgozni keményen. Na, és valaki látta Rozsomák vagyis Deadpool és Rozsomákot? Mert nekem fantasztikusan bejött a film, úgyhogy egyébként is szeretem a Marvel filmeket, nagyon bejövősek. És ez most kifejezetten, eddig is jók voltak a Deadpoolok, de ez azért adta, szóval a Hugh Jackman meg a Ryan Reynolds nagyon jól nyomták. Történet az mondjuk nem volt egy olyan óriási nagy szám, de maga a film meg a összes többi jó volt. Nehéz szint és 0 kezdőpénz? Na, az remek. Egyébként nem rossz, mert ugye itt rengeteg gép van kezdésnek, és a probléma itt nem áll fent, hogy csak 100 000 euróval kezdesz, aztán nincsen semmit, mert van olyan map, ahol tényleg nincsen semmit. Na, hát Ádi, akkor gratulálok. Nem tudom egyébként még, hogy meddig mennek a mozikban, mert szerintem lassan már a vége fele lesz, tehát azért nehogy kifussatok az időből, mert nem tudom, meddig játsszák még. Mindjárt üres lesz. Na, akkor szerintem, mivel meg vagyunk az aratással, neki lehet állni a többi munkának, bevisszük a kombányt a tanyára. Köszönjük szépen, és akkor azon gondolkozom, hogy igazándiból ugye ezt is föl kéne szántani, meg az 1-est is. Úgyhogy szerintem hozunk Trakeszt, és nekiállunk szántani majd, mert sose leszünk készen. Nincs gép, nincs pénz. Amúgy igen. Néha probléma is ez, hogy túlságosan kevés a pénz az elején, és akkor ugye úgy kell elkezdeni, hogy semmi nincs kb. Na, bejövünk ide a TS-be, kinyitjuk az egyik kaput, aztán beállunk a nagy fészerbe. Ide bedobjuk a gépet. Ez itt jó helyen lesz, ezt azért kinyitjuk, hogy kapjon levegőt. Na, nem tudom, hogy milyen eke van bent most itt fejből. Ja igen, ezek a picik vannak bent. Van bent ez is, de 1,2. Más nincs bent, ezek vannak csak. Nehéz borona, talajlazító. Aha. Jó, hát gyerekek, akkor azt nézem, hogy ez 2 méter.
Ja, igen, ez az, amivel múltkor szenvedtünk. De egyébként ebből szerintem... Na, valljuk be őszintén, hogy ide a 2 méteres elég, de ide azért kell a 6 méteres, mert ez nem olyan pici ez a föld. Tehát azért valljuk be őszintén, hogyha nem akarjuk tehát a 6 méteres az oké. Viszont nézzünk hozzá, mint rakeszt. Tehát ha nem akarjuk a stream végéig a szántást csinálni, akkor azért valami kell oda. Na mivel menjünk? Fiat Agri, kész. Johnnyval nem akarok, mert már van. Menjünk a Fiat Agrival, jó? Azzal úgyis én 1000 éve nem. Előre egy kis súlyt. Jó. Kerékmárka az nekem jó. Nem erdészet. Magyar rendszám. Úristen, a régi fajta, azaz. Az lesz, hogy Hun 001. Mit szóltok hozzá? Szerintem az teljesen jó. Csak hátsó. Jó. Na. Köszönjük szépen. Nem tudom, ekét vettem hozzá, szerintem nem. Veszünk hozzá egy ekét is. És akkor legyen egy ilyen kicsit sötétebb. Jó. 6 méteres. Ez bőven elég lesz. Ezzel azért viszonylag haladósan meg tudjuk csinálni, nem a kis 2 méteres sem, mert azzal soha nem végeznénk, úgyhogy... Egyébként ezek nem trágyázott földek nagyon, tehát ezek a gazdák nem... Hát nem, figyelj, igazándiból a szántás az csak egy dolog, mert igazándiból messzet is kéne szórni, tehát azt is lehet csinálni, sőt, és veszek egy, majd odaértem, egy Steve-is töltőállomást, tehát igazándiból, ha akar valaki, akkor szórhat messzet is, tehát nézzük meg, hogy mik kellenek a földekre, és akkor azt csináljuk, amiket kell csinálni. De lehet segíteni összeszedni a szalmát Matikusnak, mert szerintem még az is eltart egy darabig, úgyhogy szerintem van rengeteg munka. Igazándiból lehet válogatni, hogy ki mit szeretne csinálni. Lehet szántani, messzet szórni, összeszedni a szalmát, úgyhogy van meló bőven. És akkor még a házikunk mögötti területről nem is beszéltünk, mert ott is ugye össze kell szántani, meg majd ott is messzezni kell, és utána jöhet a vetés. De igazándiból én itt, mivel a 6-oson még megy a szalmának a szedése, én elkezdem itt a szántást az 1-esen. Szántást igényel, jó. Mert úgyis meg kell csinálni. Akkor szántsuk föl, és akkor ide meg jön majd a kukorica, vagy nem is tudom, hogy beszéltük. Vagy valami ilyesmi. Na, let's go! A jó öreg Fiat Agri. Így is el fog tartani egy darabig, mire kész leszünk vele, úgyhogy... Aki pedig szeretne jönni, az töltse le a modokat, felkiáltója ez szerver, ha beírjátok a chatre, akkor kidobja a linket, hogy honnan kell letölteni a modokat. De egyébként Sherry, ha gondolod, akkor jöhet szántani is, mert még ezzel a 6 méteressel is eltart egy darabig, mire kész lesz a meló. Egyébként kijött most egy ilyen Shapes nevezetű játék, olyas, mint a Factorio, de ilyen alakzatokat kell benne gyártani, meg elosztani. Én annyira nem is értem egyébként, tehát, vagyis hát jó, értem, hogy ezt kell benne csinálni, de
akkor inkább úgy fogalmazok, hogy nekem annyira nem bejövős ez a része a dolognak, mert szerintem elég fura, hogy csak ilyen alakzatok vannak. Legalábbis én hozzá vagyok ahhoz szokva, hogy valamit gyárt az ember azért, nem csak alakzatokat szeletelget, meg osztogat, meg nem tudom, tehát aztán lehet, hogy velem van a baj, de tehát egy Satisfactory után, meg egy Factorio után nem biztos, hogy annyira érzem azt a játékot, vagy érezném. De hát a fene tudja. Lehet, hogy velem van a baj. Ez nagyon jó ez az eke, mert szinte... Ja, igen, elfelejtettem lerakni a feltöltő állomást. Azt hiszem konténernél van, igen, itt van Stevie féle töltőállomás, és valahova ide a sarokra, mit szóltok? Itt a síló mögött itt lesz, és akkor itt lehet tölteni szinte bármit. Nem kell külön vásárolgatni zsákokat. Nem tudom, az a szórum ilyen szélesen szór, de lehet, hogy itt, amit felszántottam, azt már jöhetsz, aztán szórhatod mésszel. Hát, hogy arra jó lesz. És még mindig van pénzünk, úgyhogy tudunk vásárolni bármit, hogyha kell. Hát majd oda a házunk mögé 20, 21, 22, majd oda megy a fű, de oda még nem tudunk vetni, mert ugye még nincsen készen a összeszántás, úgyhogy ide az egyesre meg majd kukorica jön, ha végeztem itt a szántással és le van szórva. De szerintem vetés előtt meg kéne csinálni. Hát gyere ide az egyesre, gyorsan csináljuk meg a... Vagy összeszánthatod, ha akarod, a 20, 21, 22-t is. Ez a váltás egyébként miért van most így a játékban, hogy magától nem vált föl, és nekem kell fölváltani, ez marha érdekes. Eddig nem volt így. Oké, rendben. Az igen, Matikus csapja neki rendesen. Most meg váltott magától, tehát nem értem. Ez marha érdekes. Na viszont a maradékot még visszafele megcsinálom, és akkor az a felső része már legalább készen lesz. Úgyis jön János szórni a meszet.
22 napra. Micsoda? Nyugodtan beszánthatod az egészet, tök mindegy mi van rajta. Szántsd be, mert fű lesz ott úgyis, úgyhogy nem számít. Mehet neki a szántás. Na, ez a felső része megvan. Megyünk oda-vissza, hogy... Ó, látom, szépen megy ott a mész. Ó, és átéri, úgyhogy jó van. Tudtam annyit előre szántani, hogy frankó legyen. És igazándiból a mész után meg ugye jöhet rá a trágya. Úgyhogy az első trágya réteget rászórjuk majd, és csak utána vetünk. Hogy frankó jó sokat adjon mindenből. Ezek a legjobb kis földek, amik a TS mellett vannak, mert nem kell messzire menni, egyből ki lehet jönni, aztán dolgozni lehet. Nem kell fél falun átmenni ahhoz, hogy melózni tudjunk. Ugye ezeket szeretem, a TS melletti földeket. Jófélék. Nem is rossz ez a Fiat Agri, nem nagyon szoktam használni ezt, de ahhoz képest egész jó. Aha, az pont egy picit átéri, úgyhogy... Menjél csak, szórjad nyugodtan. Így 3-4, hát inkább 5-ször megfordulok, aztán jó is. A teheneket meg majd csak akkor fogjuk megvenni, hogyha már megvan minden, mert nem akarom, hogy ilyen pusztuljanak szerencsétlenek. Majd, hogyha már lesíroztuk a kukoricát, meg a füvet is már lekaszáltuk és széna lett belőle, megkevertük a kaját, majd akkor fogjuk megvenni a teheneket, mert előtte nem látom értelmét, ne legyen az, hogy szegénykém ott éheznek, aztán nem tudnak mit enni, és éhen halnak. Ugye a map tesztelésénél múltkor a csirkéket sikerült megnézni. Vettünk egy csomót, meg is lettek etetve, meg lett tojás is, úgyhogy az a része az már úgymond le lett pörgetve, viszont még a tehenek nem. És múltkor valaki kérdezte is tőlem, nem is tudom, azt hiszem talán Facebookon vagy hol, hogy hova kell beszórni a tehenek alá a szalmát. Hát mondom, figyelj, ne haragudj, mondom, lövésem sincs, mert mondom a tehenekkel nem foglalkoztam egyáltalán. De aztán végül megtalálta, úgyhogy nem volt belőle probléma. Egyébként ez így úgymond pont jól jött ki, én szerintem, hogy a Farming Simulatornak a legvégére, tehát a 22-nek a végére még kijött így egy magyar map, ugye az új rét,
mert ez egy picit még azért úgy a 25-ig még ad elfoglaltságot az embereknek. Ugye rengetegen ilyenkor már nem játszanak a játékkal, mert hogy hát már kim van nem is tudom hány éve, és hogy már unalmas, meg nincs benne mit csinálni, meg stb. Stb. De így, hogy még kijött egy ilyen jó magyar mapa 25 előtt, így ezzel szinte még addig el lehet lenni. Ugye az még azért olyan két és fél hónap, úgy szűkösen még ezzel addig el lehet azért játszogatni, úgyhogy ez szerintem így pont jól lett időzítve. És amúgy sincsen sajnos túl sok magyar térkép. Viszont sokan szokták azt mondani, mert mindenhol azt írják, hogy hát de annyi jó magyar map van a 22-höz, csak elfelejtik azt, hogy új map szinte nem is készült nagyon a 22-höz teljesen új, hanem a régiek lettek. Hé, miért van itt az ajtó? Ezzel mi történt? Kiesik az ajtón. Mondja az zárása. Ja, jó, én nyitottam ki. Tehát, hogy igazándiból talán ugye azt hiszem Biga Papa csinált egy-kettőt, ha jól emlékszem, meg voltak ilyen kisebb mapok, de Modhubon például, meg ráadásul konzolon nincs is, tehát tudom, hogy át lett hozva egy-két régebbi térkép, de azok régebbiek ugye, és új építésű nem igazán nagyon van. Úgyhogy ez azért kellett, mint egy szelet, vagy mint egy falat kenyér, ahogy szokták volt mondani. És még mindig lehet jönni egyébként a szerverre, valaki szeretne, van még egy hely. Csak be kell írni a chatre, hogy felkiáltója a szerver, ott van a modpack, le lehet tölteni a linkről. És Karona szerver neve és 1, 2, 4, 5 a jelszó, ha valaki szeretne csatlakozni. És ha minden igaz, akkor még jövő héten, kedden meg csütörtökön is ezen a mapon fogunk játszani, ugyanilyen közösségi lesz. Folytatjuk majd ezt a mentést, a tehenes témára fekszünk rá, hogy legyenek teheneink. Úgyhogy egyelőre ez a terv, hogy még közösségi farming lesz jövő héten is. Aztán jövő héten egyébként vége is van augusztusnak, mert utána már szeptember van, úgyhogy szeptember-október, és utána november 12-én meg farming 25. Mindjárt végzek, János, aztán leszórhatod ezt a maradékot, és akkor nem tudom, ja, Sherry meg szántja össze, jól van. Hozni kell ide trágyaszórót, és akkor szórunk egy kis trágyát. Ja, hát Ádi, igazándiból ugyanazok, tehát most nem változtak az okok, aki eddig csinálta, az már nem csinálja és kész, tehát igazándiból ennyi. Megtelt a TTK keverő? Olyan sokat belehortunk, nem mondod? És meg 90 000 pakker. Figyelj, próbáld már meg, Léci, a sílóba beborítani, hát ha beveszi, jó? Ha nem, akkor nem tudom, akkor el kell adni izénél. Aztán ki veszi meg? Pista bá, vagy nem is tudom. Csanyi bácsi. De remélem, hogy beveszi a síló, mert az lenne jó. Na, ezzel végeztünk, köszönjük szépen. Hát egyébként itt van, ott van Pazor, meg lehet tőle kérdezni, hogy meddig tartott, meg stb. Tehát tud rá válaszolni szerintem, hogy meddig tart egy mapot megcsinálni, főleg úgy, hogy ugye új modellek, meg új textúrák, tehát itt igazándiból nem is az volt a sok idő, ugye, hogy a meglévőket csak be kellett dobálni, hanem egyszerűen ugye kellettek vadonatúj textúrák, épületek, stb. Úgyhogy modellek, tehát az az, ami sokáig tart. Na, ezzel meg vagyunk.
és akkor mondjuk azt, hogy ide jöhet. Azt nem tudom, hogy mi lett berakva, mert ugye van iszaptartály, az is van, 15 méteres, igen. Meg van trágyaszóró, de igen, ez van berakva. Hát szerintem legyen ez az iszaptartály. Ez a 15 méteres. Kapja jó nagy kereket. Old, oké. És valami jó. Nem. Legyen barna. Ilyen karmazsínvörös. Barna. Na, innen lehet tudni, hogy ez pontosan micsoda. Hígtartály szóró. Na, befért a szalma izéba? Hát de, hogy nincs tehén, szerintem nem fogod tudni beszorítani, nem? Hát trágyázni a hígtrágya szóróval. Szóval nem fért be? Nem vette be a izé? Nem vette be a síló. Hát az baj. És azon gondolkozok, hogy tárolót meg építeni, mert nem lenne rossz, hogyha el tudnánk tárolni, de... Egy szénapadlás, az elég drága, és megmondom őszintén, hogy nem is nagyon van rá helyünk. Tehát most értem én, de... Hát figyelj, nem tudok mást mondani, akkor nem tudom, izéba, egyik sílógödörben nem lehet beborítani? Jó lenne megtartani, mennyi van még egyébként? Vagy bálázzuk le. Hát nem nagyon akarom, hogy elveszítsük. Figyelj, akkor Matikus, megkérhetlek, hogy bálázzuk le? Mert akkor a bálákat valahol bedobáljuk oda, az kész. Veszel egy bálázót, és akkor lebálázzuk, aztán eltároljuk. Most nem tudok mást mondani, mert jó lenne megtartani, mert kelleni fog, érted? Hát... igen, János, légy szíves, szórd le azt is. De egyébként ugye látjátok, tehát hogyha megnézitek a térképet, akkor itt a talajösszetételnél írja, hogy mi kell. Ugye kell mész is, szántani is kell, úgyhogy a 20-ast például, majd a 6-ost is, tehát azt nézzétek, és akkor látjátok, hogy mit kell még csinálni. Hát egyébként igen, rengeteg munka, úgyhogy... De hát most ez egy olyan dolog, hogy igazándiból minden rengeteg munka. Tehát most, hogy ha bármit csináltok, tehát most nem csak mapot, egy bármilyen más modot is megcsinálni rengeteg munka. Egy mapnál hát még több munka van. De tényleg tényleg minden rengeteg. És figyelj, például egy 30 részes videósorozatot is megcsinálni rengeteg munka. Mert kitalálni, fölvenni a utómunkálatok, a vágás, a renderelés, a feltöltés, a grafikai munka, indexképek, stb. Az is rengeteg munka, tehát igazán minden rengeteg munka van. Itt az a kérdés, hogy az ember ugye érte hozzá, meg tudja csinálni, mert ha nem, akkor ugye az a... Itt egyedül megcsinálni mindent a nehéz, mert érteni kell ugye a modellezéshez, azt ugye meg kell csinálni készre, tehát hogy ide be tud rakni, a mapkészítéshez is érteni kell, meg kell lenni a játéknak, le kell tudni tesztelni, tehát eléggé sokrétű a feladat. És hát a FSH csapattal is ugye az volt, hogy azt mondták, hogy felnőttek már,
életük van, nincs rá idejük, úgyhogy ennyi, kész, befejezték. Hát. De igazándiból most ezért szerintem senki nem hibáztatható, vagy hogy mondjam, hogy mert éli az életét. Na megnézzük, hogy mennyi fér ebbe a tartályba, azt elkezdem letrágyázni, de majd ott a 20-21-nél is kell trágyázni, mert ahogy nézem. Igen. Seri, hogy nézem, ott már izét csinál. Vetést csinál vajon? Ott is kell majd még messzelni, meg még szántani is a mellette lévőt, 20-ast. Na, mit szórjunk, iszapot vagy fermentáltat? Iszapot. Figyelj, rengeteg, persze, tehát mindennel el lehet tölteni az időt, úgyhogy na, elkezdjük innen, nem tudom pontosan ez mennyit szór, de majd megoldjuk. Elég szépen szórja. Szépen letrágyázzuk. Egyébként, most hogy mondjam, az embernek vannak prioritásai, be kell osztani az idejét, hogy mire szán időt. Egyszerűen én is például mostanában semmi időm nincsen például a motorozásra. Pedig szívesen motoroznék, de egyszerűen nem jut rá időm. Meló van, itthon vannak dolgok, és igazándiból nem marad rá időm, pedig tök jó lenne, de hát nem jut rá idő. Ennyi. Én a videókat Sony Vegas-szal vágom. 18-as Sony Vegas-szal. Az nekem viszonylag bevált. Nem mondom, hogy tökéletes. Vettem belőle egy CD kulcsot még, nem is tudom, valamikor 1-2 éve. Tehát teljes, meg eredeti, meg jó, meg minden. Úgyhogy nem is volt drága. Szerintem amire nekem kell, arra jó. Vannak egyébként mindenféle egyéb ilyen After Effects-től kezdve különböző effektelő programok, meg vágó programok, meg mindegyiknek megvan a saját jósága, hogy mit tud. De igazándiból én a Vegas-szal el vagyok, úgyhogy egyelőre még nem tervezem lecserélni, mert jó lesz az nekem. Hát a családi kertes az ugyanaz, nem? Egyébként nem, másfeles beköltöztem. Panel. Úgyhogy füvet nem kell nyírni. Nem mintha lennem itt, mert el van száradva minden, de... Úgyhogy... Mindjárt elfogy a trutyi. Baj van? Na, mi a baj? Mi történt? Megmondom őszintén, hogy nekem például van egy kis fa a föld közepén. Hát
akkor mindjárt intézkedünk és megoldjuk. Ojaj! Ojaj! Úristen, úristen! És ezzel nem lehet átmenni, ez modell? És ez tényleg az. Ó, hát bakker, ez mi a füttyest keres itt? Most vágjuk ki. Kéne nekünk valami, amivel le lehet egy ilyen. Nem tudom, melyik a jó. 2,3 méter. De várja, mert ennek mennyi kell? 200 lóerő, 150. Jó. Na, figyelj, kibéreltem, menj el Lici a bolthoz, akaszt föl, és akkor hozd ide, és akkor daráld le ezt a fát, jó? Szóval utána visszaadjuk, Seri. Ha megkérhetlek. Köszönöm szépen. Ezt meg újra kell tölteni. Na, szóval visszatérve, megmondom őszintén, hogy idáig kertesházban laktam, családi házban. Igazándiból nekem nem hiányzik most annyira, mert ott volt elég dolog, minden lófitty, és rengeteg pénzt is elvisz. Itt meg az ember viszonylag tud spórolni, nem olyan nagyok a kiadásai, úgyhogy nekem teljesen tökéletesen megfelel ez most. Minden patent, tehát amúgy is most lett megcsinálva ez a szoba is például, úgyhogy teljesen tökéletesen elégedett vagyok mindennel. Egy családi házra meg a gatyádat ráfizeted életed végéig, úgyhogy... Oké, Matikus, akkor gyere, hozd be valahova őket, aztán akkor ennyi volt. Köszönjük szépen a bálázást. Hát sokszor az a baj, hogy nem biztos, hogy tudsz dönteni. Tehát megmondom őszintén, neki bele van, tehát nem az, hogy bele vagy kényszerítve, de hát hogyha most érted, ott van egy házad, ami ér X összeget, de nem tudod se eladni, gyere nyugodtan. Nem tudnál belőle venni semmit, meg minden, akkor kénytelen vagy azzal foglalkozni. Tehát úgymond bele vagy kényszerítve a helyzetbe. Öcsém, ez a manuális váltás, ez valami borzalmas. Hogy nem akar menni magától sokszor, nem értem miért. De egyébként, ja, ha az ember el tudja dönteni magának, meg van is rá lehetősége, akkor hajrá! Hát... igen. Hát igen, csak ugye, csak akkor... Tehát ilyenkor van az, hogy... Igen, na, tehát akkor... ott a szigetelésnél már egy jó autó, hát egy viszonylag értelmes autó árát bukod, akkor a izékat is, ha már szigeteltük, cseréljük már ki a nyilászárókat is, az is annyiba kerül, ha már akkor a fűtéskorszerűsítésre is kéne költeni, és akkor utána meg még meg hozé, meg minden, és hát azért megmondom őszintén, hogy ezek nagyon-nagyon nem olcsó dolgok, szóval, és azért közben élni is kéne. Viszonylag normális kajákat enni, nem szemetet, meg egyéb dolgokra is költeni, tehát nem tudom, nem egyszerű a dolog. Az a baj, ezt nem fogom tudni itt átérni, úgyhogy... De majd megoldjuk 2 körből. Leszórjuk teljesen, és jó lesz.
Én megmondom őszintén, hogy az én véleményem az, hogy itt csak a leges legvégső esetben éri meg hitelt fölvenni, mert egyszerűen nem éri meg. Tehát hogyha most azt mondom neked, hogy mondjuk tudsz venni egy autót, na mondjuk ott van, te 4,6 millióért vetted, tehát mondjuk van 2 milliód, akkor én veszek 2 millióért autót, és nem fogok utána, a hitel után nem tudom mennyit adni a banknak azért, hogy legyen egy olyan autóm, amit utána ugyanúgy nem fog annyit érni. Tehát igazándiból csak a bank nyer rajta, te semmit. Tehát nálunk még az sem éri meg. Külföldön, ahol tényleg pár százaléknyi, rendben, add vissza, köszi Sherry, pár százaléknyi kamatért adnak hitelt, ott megéri. Itt csak tönkremész benne, semmi értelme. Szóval inkább járok egy szarabb és olcsóbb autóval, de az enyém, nem fogják elvinni, nem kell utána kifizetnem még a gatyámat is, csak azért, hogy elmondhassam, hogy úristen, nekem milyen autóm van. És a olcsóbb az nem viszel A-ból B-be, vagy mi? Vagy szóval, tehát biztos, hogy nem. Nem is véletlen, nincsen semmilyen hitelem, mert nem fogok, egyszerűen nem fogok ilyen kondíciók mellett fölvenni, semmi értelme. De mindegy, hát ez megint egy olyan téma, hogy aki rá van kényszerülve, az úgyis fölveszi, de hát. Én meg nem azért mondtam, tehát most igazándiból nem erről van szó, mert mondhatnék más példát is, mindenki ismeri ezeket a tévés reklámokat, most nevet nem akarok mondani, de tudod jó, hogy azonnal adnak hitelt, és már adják is pár százezer forintért, és utána fizet vissza a kétszeresét, háromszorosát, mert hogy vedd meg az új tévét, meg a nem tudom mit hülyeségeket. Szóval, tehát rengeteg példát tudnék mondani. A legnagyobb probléma az, hogy Magyarországon sem az iskolákban, sehol nem tanítanak az embereknek pénzügyi dolgokról semmit. Mert hogyha Magyarországon bármit is oktatnák az embereket pénzügyre, tehát hogy figyelj, most a legegyszerűbb példát mondom neked, hogy odaadja a hitelt neked 20-30%-os kamatra, és elkezded számolgatni, hogy ez a 4-5 év alatt mire visszafizeted, mennyit fog romlani a pénzed, mennyit ér ekkor, akkor, stb. És a végén rájössz, hogy a bankon kívül senki nem nyert, akkor azt mondanád, hogy hát bocs, de tényleg, hát én nem veszek föl, mert minek? Tehát csak tönkreteszem saját magamat. Micsoda? Péntek FL. Igen, elérhető, fönn van a ModHubon már a új rétmap, nyugodtan le lehet tölteni. Ha szeretnél hozzá egy Retro TS pakkot, akkor meg itt beírod, hogy felkiáltójel szerver, és akkor már le tudod tölteni a modpakkot egyben az. Vagy akár jöhetsz velünk játszani, ha szeretnél itt az új rétmapon. Úgyhogy sajnos ilyen szempontból a magyarok nem igazán kompetensek ebben a témában. Úgyhogy és emellé még jó hülyének is nézik őket, úgyhogy na mindegy. Na, nagyjából le van szórva minden. A ModHubról lehet letölteni, az a hivatalos Giants-es oldal. De egyébként beírod, hogy új rétmap, és szerintem kidobja, hogy rengeteg modos oldalon fönn van. Igen, persze, hát ezen a mapon játszunk most, ez az a map, az új rétmap. Úgyhogy ja. Na, gyerekek, meghoztam a trágyát, úgyhogy
Mindjárt szórhatjuk ide a kis földünkre. Így van, ott is van. Ott van a letöltési link hozzá. Igen, hát akkor még a engedélyeztetésre várt, vagyis hát ugye nézték, hogy van-e rajta hiba vagy minden, de nem nagyon találtak, így már kidobták. Pár napja kint van. Úgyhogy nyugodtan letöltheted a ModHubról is akár, vagy innen ezt a pakkot. János nagyon csapja neki a meszet. Na, most azt néztem, hogy ugye a 20-asnál még ott a szántás megy, közben a mészszórás is megy, jó. Akkor amint befejezik itt a munkát a fiúk, le kell szórni majd trágyával, és akkor jók is leszünk. És akkor ide meg majd... miről is volt szó? Füvet? Azt hiszem füvet vetünk ide? Ja. Ide fű lesz. A egyesre, oda meg... ezt ide be is rakom addig veszek egy vetőgépet, mert a egyesre meg el lehet kezdeni vetni a kukoricát majd. Szevasz Csipi, mi a helyzet? Hello, hello! Hogy vagyunk? Mi a pálya arra felé? Na, kell nekünk egy vetőgép. Azt hiszem. Vagy John Deere, vagy John Deere. Nem volt túl nagy választék. Ezt egyelőre leakasztjuk, és akkor megyünk a vetőgépért. Aztán lehet, hogy itt fogunk kezdeni a vetéssel a füvet először, mert hoppá, kicsit fölmentünk a kerítésre. Nagyon bitang az a kerítés, megfogta a trakeszt. Minden okés? Na, örülök neki, az a lényeg. A letaposást szerintem kikapcsoltam. De ki van kapcsolva. Nem tudod megsemmisíteni a terményt. Multival kiszoktam, mert óhatatlanul is belagolhatsz és belemehetsz a kukoricásba is lehet taposod, tehát muszáj. Na, megjöttünk a vetőgépért. Sújjújjúj, remélem el fogunk vele férni. Kis térképeknél néha előfordul, hogy túl picik a kapuk meg a egyéb dolgok, úgyhogy... És remélem, hogy át van írva a vetőgép, és tudok vele füvet vetni. Igen, át van. Ott a fű. Megyünk feltölteni. Látod? Ott a kiírás. Azt mondja, hogy új rét. Itt vagyunk. Településünkön polgárőrség működik. Úgyhogy óvatosan ám gyerekek, mert elvisz a polgárőrség. Már töltöd? Na, okés. Aki szeretne jönni, az nyugodtan csatlakozhat, van még egy hely, vagy akár kettő is, hogyha valaki szeretne egy kicsit melózgatni. Szedik a tesók a vasat, azaz. Hát most már egyébként nem annyira, régebben. Most már ugye izét csinálja, az is átvette a állam ezt a, vagy a MOL, vagy nem is tudom, a hulladékgyűjtés. Már nem igazán hallom a kocsikat, hogy mennek, hogy radiátorokat, meg rossz nem tudom miket, akkumulátorokat átvesszük jó pénzért. Incsed le a kocsit, aztán már gyűvünk is, aztán elviszik a rezet, meg a vasat, meg a nem tudom, alumíniumot. Készen vagy? Na, jó. Hát akkor figyelj. Igazándiból lehet jönni vetni. Hogyha szeretnél, egyébként ezt már megint azért nyitottam ki a járgánynak az ajtaját. Hát figyelj, akár vethetsz is. Válaszmagot, vetőgép leeresztése.
Most én nem tudom, hogy mi van, vagy... Ja, hogy a ponyva. Y, jól van. Igen, mert ez ugye nyílik a izé a hátulja eleje, meg stb. Igen, már felnyitottam, csak az Y-nak kellett, nem a N-nel. Ott még vannak, akik gyűjtik. Hát Matikus, figyelj, a egyesre kukorica. Jó? Légy szíves. Egyesen a kukoricát el lehet kezdeni vetni. Már le van szórva trágyával. Úgyhogy csapathatod oda a kukoricát az egyesre. Köszönöm szépen. Hát igen, az a agresszívabb fajta, aki megy, és akkor majd ő bemegy, és akkor elviszi. Hát persze. Hát péntek, kérlek szépen, ott van a... Oké, Sherry, köszönöm. Remélem elférek Matikus mellett. Hát mondjuk úgy, hogy majdnem elfértem. Semmi baj, én akartam. Hát nem tudom, lehet vetni az egyesre, lehet szántani a hatost, meg trágyázni, ezek a melók vannak igazándiból. Hát egy kicsit oda csaptam. Hát csak a kerék volt, a guminak semmi baja nincsen. Nagyon faszányos még így is, gyerekek, úgyhogy nem történt probléma. Na, nem tudom, nálunk már nem igazán, tehát régebben, meg nem tudom, tehát rendben, akkor a hatos szántás, köszönjük szépen. Meg nem tudom, ez olyan dolog, hogy ezek tényleg azt hiszik, hogy van hátul mindenkinek a kertjében egy ilyen részfa, meg egy alumíniumfa, meg egy vasfa, és akkor azon minden egyes nap terem 20 kg réz, érted, és akkor minden héten, na erről beszéltem. Tehát ezt itt nem fogjuk tudni megoldani. És azt nézem, hogy hát akkor elmegyünk hátra. De tényleg azt hiszik, hogy egyszerűen végtelen mennyiségben újra termelődik a színes fém, meg a vas, meg a nem tudom, tehát vicc kategória, de... Jó, még azt mondom, itt be lehet menni. Még azt mondom, hogy talán a akkumulátorok azok olyanok, hogy néha-néha tényleg az ember kidob egy akkumulátor, de hát az is 5-6 évig simán elmegy alsó hangon, szóval az sem azért minden nap lesz, érted? Ja, még előtte le kell trágyázni. Oké. Szántás már nem kell. És a mész is nagyjából rendben. Jó. Jó, akkor egyelőre ezzel ideálok a szélére, mert akkor mindjárt kezdünk, viszont még előtte letrágyázom azt a pici részt, ami még a 20-as föld, és akkor... Letrágyázod? Akkor köszönöm szépen, én elkezdem itt a szélén a vetést, jó? Azt megköszönöm akkor, János. 3 rugót adnak egy aksiért? Hát, jó. Adjanak. Ez egyébként nem tudom, traktor kérdése szerintem, hogy kell ezzel váltani le föl, mert valamelyiknél nem kell, valamelyiknél meg kell. Ennél kell. És mennyi egy új aksi? Vagy 20 rugó, mi? Nem olcsók az aksik. Amíg adnak. Egyébként nem tudom, legtöbb dolog már olyan, hogy az ember kirakja az utcára, aztán elviszik. Tehát... sokszor már tényleg csak kidobja a ház elé, aztán akkor hadd vigyék. Nem fogod megvárni őket, hogy na akkor most gyertek ide, gyertek oda, stb. Stb. Valahol itt a széle, itt abba hagyjuk, és akkor majd innen folytatjuk a rágyázós részt.
Na jó, hát most természetesen izéről beszélek, hogy hány amperes, tehát nagyobb autóban nagyobb aksi kell értelemszerűen, meg teherautóban még nagyobb, meg van, hogy 2. De sima személyautóban most én nem akarok hazudni, talán ilyen 45-ös is elég, nem akarok, tehát kisebb személyautóba. Nem akarok hülyeséget mondani, tehát meg attól függ, hogy ugye mi van benne, mert ha van benne 500 csilliówatt zenei teljesítmény, akkor valószínűleg nem lesz elég neki, de ha egy sima kis 1-2-es autóról van szó, ami nem 2 tonna, hanem egy kis autó, akkor az egy pici aksi elég bele bőven, meg hát nincs is benne nagy hely, tehát ugye általában fix helye szokott lenni ugye a aksinak, ahol be tudod rakni, és nem is biztos, hogy belefér egy nagyobb akkumulátor, úgyhogy az sem mindegy. 20 kb az alja? Hát én is valami olyasmire emlékszem, hogy a legkisebb aksi az ilyen 20 000 körül van, vagy valami hasonló, de Tominak köszönöm a követést. Ott is vannak ugye márka különbségek, tehát régebben ilyen, nem is tudom, most nem akarok hülyeséget mondani, de volt ilyen Varta, az egész jónak számított, azt hiszem, meg nem tudom még. Szevasz Tomi, mi a helyzet? Hello, hello! Hogy vagyunk? Na, viszont nekem eltelt a másfél óra gyerekek, úgyhogy meg kell emelni az asztalt, és mostantól én állva folytatom. Nem szabad sokáig ülnöm, ugye nem tesz jót. Úgyhogy szépen megemeljük az asztalt, és akkor állva fogjuk a melót folytatni. Na, ennyi. Meg is vagyunk, folytathatjuk. Ajjajjajjajjaj, feltéve, hogyha leeresztjük a vetőgépet, ma anélkül nem lesz jó. Kíváncsi vagyok egyébként a konzolosoknak mennyire tetszik ez a map, mert ugye nem kifejezetten volt konzolra magyar map, és sokan mondták, hogy örülnek neki, vagy legalábbis ott a kommenteknél, hozzászólásoknál írták, hogy na, végre valami kis konzolos téma, magyar map, úgyhogy örülnek neki. Kíváncsiak, hogy mi a véleményük, amit bevetettem. Azt már nem kell, az már kétszer van, az már sötétkék. Ezt nem is kellett volna trágyázni, tehát ott kellett, mert ott nem volt. Most már ott van, úgyhogy azt majd megcsináljuk mindjárt a vetést. Már mint ezen a mapon? Izén, új réten? Ott kaszáltátok le a füvet. Ja, másik mapon? Az igen. Hát az jó sok, az azért nem kevés. De egyébként nem a Tamás gazdának a fia, vagy ha jól emlékszem? Mintha úgy rémlene. Nem? Akkor nem tudom, akkor valakivel keverlek. Úgy emlékszem, mintha neki is valami Tomi nicknévvel lenne, azt hiszem, de aztán lehet, hogy rosszul emlékszem, nem tudom. Gyorsan befejezem itt a 20-21-22-n a vetést, és akkor utána mehetünk majd ugye még az 1-es, 2-esre, megcsinálunk egyszerre majd mindent, vagy hát megcsinálunk mindent, és utána majd akkor fogjuk megtekerni az időt, hogy szépen nőjenek meg, amikor már kész van minden meló. Meg gyomírtást is kell majd csinálni, ne gyomosodjon be minden, mert az is be van kapcsolva. És akkor majd ugye a
különböző melókat meg lehet csapatni, kell kaszálni majd, megforgatni, hogy széna legyen belőle, kell majd a koricát lesílózni. Úgyhogy lesz bőven feladat. Remélem a következő live-ban már tudunk sílózni, mert csinálunk akkor az 1-esre meg a 6-osra kukoricát vetünk, és akkor az egy jó nagy meló lesz majd egy ilyen közös TSS sílózás. Az jó szokott lenni. Van jó pár sílógödör, amit meg lehet tölteni, úgyhogy szerintem arról a 2 földről le fog jönni, vagy 2 millió szilázs legalább. 2 millió liter. De aztán lehet, hogy sokat mondtam. És annyi nem lesz. Majd kiderül. Egy jó rábával kell taposni? Figyelj, megmondom őszintén, hogy ha jól emlékszem, akkor van bent kirovec, azzal lehet, és van bent rába is, úgyhogy azzal is lehet. Úgyhogy igazándiból 2 nagy trakesz, ami alkalmas erre, az bent van. Úgyhogy majd ki melyikkel szeretné, lehet válogatni. Hát azt nem tudom, én megmondom őszintén, hogy szerintem én még soha nem használtam szilázsadalékot. Úgyhogy nem tudom, hogy mi a különbség, mert nem használtam még eddig. Hát egyébként... hol is van? Itt van. Szilázs adalék. Hát nem tudom, 60 liter. Eddig én még nem használtam, úgyhogy lövésem sincs. Hát 2 millánál igen, az legalább 100 000. Az 1%, tehát annak azért meg kéne látszódnia. De hát úgy látszik, hogy valami nem volt kóser, vagy nem tudom. És most meg följebb váltott és ment magától rendesen, nem kellett nekem. Nem értem ezt a traktort egyébként. Néha van baja rendesen. Hát akkor meg főleg nem tudom. Tehát... fene se tudja, hogy mi a különbség, bár elméletileg, hogy szerver vagy single player, még tök mindegy, tehát nem kéne különbségnek lennie. Elvileg. Ha csak, de nem tudom, valami mod. Hát, hogy valami mod, de nem, hát elvileg az sem. Az sem volt különbség, úgyhogy nem tudom. És valami szerver beállítás nem volt egy kicsit más, tehát mit tudom én, akármi, nem tudom. Még esetleg szervere... De nem tudom. Jó kérdés. Na. Szépen megy ezzel a munka. Megpróbálom ezt itt minél gyorsabban befejezni. Hát mert elvileg ugye itt a játéknál is ugye lehet
különböző dolgokat állítgatni. De nem tudom akkor. Fene se tudja. Hát az az igazság, hogy egyébként ugye rengeteg minden befolyásolhatja a szezonálistól kezdve, hogy mi van kibekapcsolva, hogy kell-e hozzá különböző, tehát ugye például én azért például soha nem használom ezt a rollerezést, hogy mi ez, ugye? És nekem az a 5% az például mindig hiányzik. Vagy hengerezést. Tehát ugye elvileg a vetőmagokat bele lehetne hengerezni, és akkor elméletileg 5%-kal többet adna. De én például soha nem szoktam használni, mert az már egyszerűen annyira plusz meló. Tehát hogyha mindent használunk, akkor szánst föl, szedd össze a követ, szórd le mésszel, trágyázd meg egyszer, vesd be, úgyhogy legyen még egyszer megtrágyázva, izéld bele, hengerezd bele, meg még gyomírtózd le, és akkor, hogyha még le is szeded, az már a 9., tehát 9-szer mentél végig ugyanazon a földön, ami én szerintem kicsit azért sok. Szóval tehát értem én, hogy okés, de azért az már annyira nem okés. Én szerintem. Hát akkor viszont tényleg nem tudom. Akkor ezt úgy hívják, hogy Magic. Varázslat. Nem tudom tényleg, hát fene tudja. Simán bugos. Hunfoglaló 01-nek köszönöm szépen a követést. Egyébként aki még nagyon régen csinálta a Twitch accountját, annak még azért elég sok fajta név jutott és lehetett válogatni. Azért manapság már szinte szerintem az összes név szinte foglalt, ami úgy értelmesebb volt, és már elég nehéz szerintem egyedi neveket találni a Twitch-en magunknak, úgyhogy azért már jó pár éve megy a dolog. Csak ez így a 0-1-ről jutott eszembe, hogy de most miért nem váltasz följebb? Régen a World of Warcraftban volt ez mindig, hogy mindenki ugyanazt a nevet akarta használni, hogy tudják, hogy ki ő. Kész a kukorica? Mivel vettek amúgy? Tehát az így... Te milyen vetőgépet vettél, fiacskám? Aha, szóval te ilyennel csinálod. Értem. Hát az egy kicsit gyorsabban megy egyébként. Viszont van egy rossz hírem. Az egyáltalán nem trágyázta meg másodjára, úgyhogy azon még egyszer végig kell menni trágyázással, mert csak egyszer van megtrágyázó, úgyhogy sajnos az nem annyira volt ilyen szempontból jó választás, úgyhogy az még csak világos kék, még egyszer le kell trágyázni. Hát igen, de hogyha a rendes neved ugye foglalt, akkor most, na azt akartam mondani, a World of Warcraftban is mindig úgy volt, hogy akkor ugyanaz volt a neve, és akkor végére XD, meg LOL, meg mit tudom én, tehát ilyen hülyeséget raktak, és akkor és akkor ugye tudtad, hogy ő az, mert ő futott azon a néven, csak elé vagy mögé volt rakra valami hülyeség, hogy tudja az ember, hogy mi van. Nekem is volt olyan karakterem, hogy rugomat izének hívták, Briagnak, és Briag 2, nekem a 2 az volt a sokszor mögé rakva, hogy
Briac 2, és akkor jó volt a 2-es. XD-t meg LOL-t nem akartam. Na, visszatérve egyébként a farmingra, meg igen, én szerintem egy picit sok a feladat, hogyha minden be van kapcsolva, akkor rengeteget kell dolgozni egy-egy földön, és annyival többet meg sokszor nem adnak. Tehát én például a köves témát azt nem is szoktam csinálni, tehát itt is ki van kapcsolva. Tehát ha beszántjuk, felszántjuk, akkor nincsenek kövek, mert annyira nem mozgatott meg az a téma. A hengerezést is kihagyom, mert az sem igazán mozgatott meg. Úgyhogy... De hát ez kinek mi van, aki szereti. Az az első, amit kikapcsolsz. Ennyi. Hát megmondom őszintén, igen, tehát... Egyébként például ezért a permetezést azt szeretem, és a mészszórást is, mert az olyan tök látványos. Tehát frankon szépen beszórod a földet mészszer, és az tök látványos. Úgyhogy jó, most tudom, hogy a kőnél meg látszódik a kő, meg a hengerezésnél is kicsit más lesz a textúra, de na, tehát most azért azt annyira nem mondanám én nagy számnak, hogy úristen. Meg hát nem is, tehát most igazándiból 5%. Tehát ugye, ha megnézzük, akkor most azt írja, hogy hozambónusz 95%, ami azt jelenti, hogy ugye minden megvan, kivéve a hengerezés, és írja is, hogy hengerezést igényel. Tehát ugye 100%-osan meg van trágyázva. Most akkor 100 000 helyett lesz rajta 95 000, és hogyha lehengereznénk, akkor lenne rajta 100 000. Tehát 5000-et adna a hengerezés, és most hengerből... nem is tudom, hol van a henger. Itt van a henger. Na. Tehát most vagy egy 12 méteres, vagy egy 24 méteres az ember ott áthengerezni, de... Na, nem tudom. Való életben is nem tudom, hogy mennyire szokták használni a hengerezést, mert alapvetően azért a vetőgépek azért egészen jól megcsinálják a dolgokat, én szerintem, tehát nem kifejezetten kell azt hengerezni. Vagy fene tudja. Lehet, hogy néha kell, nem tudom. De én elég ritkán láttam, hogy hengerezést csináltak volna. Na, már csak a 20-as van hátra, úgyhogy csapassuk ezerre. Jó lenne minél hamarabb befejezni, többiek meg még ott szántanak, fú, ott még trágyázni kell, meg vetni kell, meg hú. Van ám feladat bőven, hogy legyen a teheneknek mit enniük. Egyébként ez is tökre tetszik ebben a mapban, hogy a házak mögött vannak ezek, egyébként ez volt a FSH mapoknál is, Mezőfalván is, tehát hogy itt a házak mögött vannak ezek a pici földek, és itt úgy néz ki, mintha mondjuk mint a burgonya lenne. Tehát ez olyan tök jól néz ki egyébként, hogy a hátsó kertek is ilyen frankó meg vannak csinálva. Még nem tudom egyébként, hogy megnője ott a dolog, mert aztán lehet, hogy nem működnek, nem tudom, de úgy néznek ki, mintha be lenne vetve. Szerintem is, Tomi. Tehát én úgy érzem, hogy legalábbis én azért, tehát például nem egy mezőgazdasági videót néztem, például kukorica, tehát most nem akarok hülyeséget mondani, de biztos, hogy láttam videót ezekről a nagyobb vetőgépekről, akár a John Deere-ről, tehát tényleg ott rendesen mutatják, ugye, hogy ahogy megy a vetőgép, rendesen ugye ezek a tárcsák ugye rendesen szépen frankon bele dobják a magot, és ugye van, hogy a csávó oda is megy, és akkor szépen kikapar, és akkor tényleg ott van a legalján a mag, földben, mit tudom én, 8-10 centi mélyen, tehát tényleg semmi szükség nincs arra, hogy azt hengerezni kell, mert azt annyira frankon megcsinálja az ültetést, a vetést, hogy minek. Én egy-két extrém esetben tudom elképzelni, hogy ha mondjuk nem tudom,
jönnek a varjak, és akkor mint itt is, hogy kikapirgálják, vagy elfújja a szél, mert nem elég mélyre ülteti, vagy én nem tudom, de nem nagyon jellemző szerintem. Tehát ez csak egy ilyen inkább plusznak van bent, mint hogy a köves téma is olyan, hogy ha egy ilyen erdős részt letakarítunk, kivágjuk a fákat, beszántjuk, és vagy akár egy mezőt. El tudom képzelni, hogy igen, a legelején egyszer össze kell szedni a köveket, mert egyszerűen ugye tönkretehetik a gépeket, mert annyira akár köves sziklás is lehet. De az kb. Egyszer megcsinálsz, utána nem olyan az, hogy visszateremjen oda, vagy a szél oda hordja a sziklákat, vagy a köveket. Tehát hát az lehet, hogy régi gépeknél igen. Régi gépek nem annyira jól csinálták ezt a ültetést, vetést, és azt lehet, hogy egy kicsit engerezni is kellett, nem tudom. Ezek a régi cuccok is jók itt. Egy picit azt hiszem a shittet, amit mondtam is a első látásra videóban, egy picit a shittet azt keveslem. Azok tök jók szoktak lenni, hogy ilyen nagyobb lukakat meg egyéb helyeket ugye shittel töltenek fel, és az olyan magyaros. Mindjárt végzek, aztán megyek át a többiekhez. Szépen haladnak ők is ott. Mármint ezen a mapon? Nem tudom. Igazándiból ugye a tesztelés azt is ki kéne, hogy merítse, hogy tényleg különböző nehézségi fokozaton hol van, meg van-e egyáltalán, de megmondom szintén én nem is néztem, vagy nem is foglalkoztam vele, tehát ezt mondjuk inkább azortól kéne megkérdezni, hogy máshol is így van. Hát gondolom azért, mert hogy ott... Ja igen, mert várjál, mert tehát itt izét lehet állítani a gazdasági nehézségi fokot, kint meg ugye ott úgy van, hogy ugye maga, tehát hogyha úgy indítod, akkor épületek nélkül is lehet kezdeni, vagy hogy van, tehát igen, ott van valami. Hát mert az olyan fajta, hogy ott de le is írja egyébként, hogy ott nincsen nagy pénzed, meg épületed se, ott sokkal nehezebb a kezdés. Azt hiszem ennyi. Tehát az meg van indokolva, hogy miért. Mert a itteni játékbani gazdasági nehézségi szint az csak annyi, hogy mondjuk a legkönnyebben a búzáért 1000-et kapsz, közepesen már csak 750-et, legnehezebb nehézségi fokon meg mondjuk csak 500-at, most mondtam valamit. Közepesnél ad sok gépet is. Én mondom nekem, ami feltűnt az, hogy rendesen normális gépparkkal kezdesz. Rengeteg olyan map van, ahol például tessék, ott van a FSH-nak azt hiszem a V6-os, ha jól emlékszem. A V6-ost elindítod, és azt hiszem kezdesz 100 000 euróval, ugye egy áthozott mapról van szó, meg egy darab traktorra. És semmit nincs. Talán még földet se, vagy nem is tudom. Tehát és akkor mit fogsz csinálni? Tehát ha nem nyúlsz hozzá, hogy valami pénzt keressél, tehát, vagy szerezzél. Szóval, és vannak meg
amikor a lónak a túloldalára is átesnek, például a Horse Aggravation DLC-s mapnál ott meg valami, nem is tudom, majdnem 5 milliónyi gépet kapsz az elején a óriási traktoroktól kezdve mindenen keresztül, és ott meg túl sok is, amivel kezdesz, tehát van ilyen is. Na, szerintem ez az utolsó csík, mindjárt végzek. És akkor itt már... ha bár nem, azt hiszem a füvet nem is kell legyomírtózni, mert az csak fű. Úgyhogy... én úgy emlékszem. Jaja. Arra nem kell. Oh. Ennek jól neki mentem. Nem szabad, mert nem nő ki. Hát azért csak kinő. Na, itt egy pici azért kimaradt, úgyhogy ezt mindjárt lehúzzuk. Na. Kérem szépen, meg vagyunk, úgyhogy mehetünk innen akkor a többiekhez. Ja, igen. Az nem jó. Kész a 6-os? Akkor megyek vetni. Egész nap csak vetek. Hoppa, csávót elvittük. Rossz helyen volt, rossz időben. Ezek a sétáló emberkék mennek, és akkor így 90 fokba befordulnak a sarkon. Teljesen jó. Az egyes meg ugye már be van vetve, ha jól emlékszem. Ugye megnézzük, hogy mi van. Igen, az már be van. Jó, és akkor a 6-osra meg megyek oda, és azt hiszem Kukorica megy. Így van. Mármint, hogy a sétáló emberek, az NPC-k, ezek a sétáló valamik így jobban fognak közlekedni? Nem tudom. Azért megmondom őszintén, na várjunk, mert itt ellenőrizni kell a földet, le kell hajolni, és meg kell fogdosni, hogy nagyon jó, megtrágyázott 50%. Na, szóval megmondom őszintén, hogy most azért a gameplay trailer, amit most bedobtak, az nekem nagyon tetszett. Tehát a minden kis apróság, tényleg ez a tornádó, a kidőlt fa, vagy félbetört fa, megsemmisült a termék, a kisállatok, a susnyás, tehát a fű, meg ott a bokroknál, az is szerintem sokkal szebben nézett ki, maga a környezet. Tehát én egyelőre eléggé elégedett vagyok azzal, amit láttam, és most direkt ott kértem is a videóban, hogyha valaki lát olyat, amit esetleg én nem vettem észre, az tegye már közkincsé. Például két új, azt hiszem egy új trélert, meg nem is tudom, valamilyen más, ja igen, kamion is, hogy bekerült, meg rengeteg minden, tehát szerintem jó lesz az a játék. Igen, ezt egyébként én is remélem, mert akkor rengeteg kárt fog okozni, de mint volt az a videó, még hogy ki mit szeretne látni ugye a Farming 25-ben ott, és ez felmerült, hogy jó lenne valami olyan, ami ilyen random dolog, és akkor az úgy kicsit feldobna a játékot, tehát úgy látszik, hogy ezt találták ki, de azt sem felejtsük el, hogy a cinematic trailerben, ugye ott a kelet-ázsiai, vagy nem tudom, Japán, ahol voltak, ott egy egészen erős ilyen monszun vihar kapta el őket, és ott tényleg volt a villámlástól kezdve felhőszakadás minden, hogy én szerintem azon a mapon, mert azt még ugye nem láttuk, ott is lesz ilyen random, tehát nem tornádó, de ilyen viharok. Úgyhogy szerintem az is várható. Cunami, az kicsit durva lenne, de amúgy igen, tehát földrengés.
Igen. Nem, hát tehát valamilyen kis randomitás. Nem tudom, régen még a Transport Tikonban voltak ilyen... Hogy is hívták ezeket, amikor ilyen... izék történtek, katasztrófák történtek, és... azt hiszem abban volt. Hát tűzhányó azért csak nem. Az az európain mondjuk, de nem tudom, itt nem sok tűzhányó van, de... Na mindegy, szóval érdekes egyébként egy kicsit tehát ilyen katasztrófák kicsit feldobják a... De majd meglátjuk, milyen kárt tud okozni, milyen sűrűn lesz, nem tudom. De végülis bármit belerakhatnak, tehát nincs az a semmi probléma szerintem. Na, akkor jó, hát akkor megy a vetés ezerrel. Nem tudom, a másik vetőgéppel, ha valakinek van... Ja, de az meg nem trágyáz. Aha, igen, azzal az a baj, hogy az meg ugye nem trágyázza meg a földet. Másodjára. Esetleg annyit lehet még, hogy az egyes földet, ha valaki szeretné, akkor gyomírtóval lepucolhatná, mert azt is meg kéne ugye csinálni. Van szerintem retropermetezünk valamilyen berakva. Egy kis gyomírtót adni neki. Mit szeretnél kicserélni egy John Deere-re? Ja, vetőgépet? Hát nézd, egyébként lecserélheted, mert akkor jöhetsz segíteni vetni, akkor sokkal hamarabb végzünk a vetéssel, mert ezzel az egyelmire itt ez be... Sőt, szerintem ezt a mai streamben be sem fejezem, mert azért elég nagy ez a föld. Ja, akkor azt add vissza, léci. Vagy hát igazság szerint meg is tarthatjuk, mert hogyha most Matikusnak az tetszik, akkor hadd használja. Háti pumpálós. Nem, a repülőt tudod, a repülővel lepermetezzük fél másodperc alatt és kész. Vagy a helikopterrel esetleg. Eladhatod, azt írja. Jó, add el, és akkor vegyél helyette egy kis Johnnyt. Azzal jössz te is. Akár drónnal is. Az egyébként nekem nagyon tetszettek még, amikor kim voltunk a bábolnai gazdanapokon. Rohadt jó volt kint csomó drón, és dolgoztak is rendesen, úgyhogy azok nekem nagyon tetszettek a drónok. Tök jók voltak. A jó öreg drónok. De egyébként van mod, úgyhogy lehet használni, ha valaki azt akarja. Egyébként egész jó haladunk. Azért learadtuk. Rendben, Seri, jó van, nyugodtan. Learadtunk, összeszedtük a szalmát. Volt egy csomó szántás, meg mézszórás, trágyázás. Már a vetést csináljuk, úgyhogy lassan majd végzünk is vele. Teljesen jók vagyunk. Drónnal talajmintát. Azt hogy? Azért az egy kicsit erősebb művelet a talajmintaszedés. Na, let's go. ...20-25 percet? Hát... Jó, hát az annyi. Hát de most már azoknak is vannak ilyen jóval fejlettebb akkumulátorok már, tehát mindig olvassa az ember a híreket, hogy úristen, most olyan szinten meg lesz reformálva akkumulátor, hogy sokkal gyorsabban tölt, meg sokkal tovább bírja, meg sokkal, és akkor ugye megveszik az emberek a... De mondjuk egyébként, megmondom őszintén, hogy a telefonoknál is én is azért örülök neki, hogy most olyan telefonom van, amin van ilyen nagyon gyors töltés, és ilyen pikpak megtölti magát, tehát régen azért nem szerettem, amikor
órákig töltött a telefonom, úgyhogy jó dolog az, hogy majdnem sikerült megcsinálni a vetést, csak kicsit arrébb ment. Szóval jó dolog az, hogy egyre jobb akkumulátorok vannak, és akkor gyors töltés van, meg még gyorsabb töltés, meg szuper gyors töltés. Hát jó, most ez egy olyan dolog, hogy például ott vannak azok a izék is, ezek a elektromos rollerek, ezek a bérelhetők. Ott is megy körbe a csávó, amelyikben ki van merülve az aksi, kicseréli, azt csókolom. Tehát most meddig, nem tudom, hogy ezeknél pontosan mennyire cserélhetők az akkumulátorok, de most érted, hogyha egy drónhoz viszel 4-5 tartalék akkumulátort, jó, még időből kiszámolva az is csak, mit tudom, másfél-két óra, de akkor is, tehát, vagy nem tudom, például vannak ezek a tényleg gyors töltők, amikor kiviszed magát a töltőt, és akkor ugye fölrakod, és akkor megtölt, és akkor megint. Azon 120 watt, na azzal már gyorsan pörög. Szevasz papírmasinista, mi a helyzet? Hello, hello. Első alkalommal csetel a kedves kollega. Papírmasinista. Te Kacsának a haverja vagy, nem? Csak ő igazi masinista lesz. Mi a helyzet arra felé? Na, mindjárt a trágyázás is Matikus befejezi. Azaz, na, azért mondom, régen meg ugye itt lement tényleg ilyen alacsony szintre, ott álltál órákat, mire ezért töltött bele annyit, hogy na, akkor elindulhassál vele, hogy na, talán nem fog lemerülni, úgyhogy... Gondoltam, benézek, YouTube-on találtam meg a Factorio Gigabase projektet. Na végre valaki megtalálta a Factorio Gigabase projektet. És még feltalált Twitchre is, úristen! Hát ritka alkalmak egyike egyébként. Nem olyan nagy a nézettség a Factorion, úgyhogy gondoltam is, hogy egyáltalán megérje foglalkozni vele. De egy jó hírem van, papírmasinista. Ma is egy picit volt időm körülbelül negyed órán foglalkozni a projekten, és már úgy áll, hogy hétvégén föl tudom venni a következő részt belőle. A védelmi rendszert egy picit ki tudtam építeni, és a vasútfejlesztés is úgy áll, hogy elméletileg készen áll arra, hogy a köves részen a bányagépeket beindítsam, és akkor már kő is lesz a main buszon, ha minden igaz. Hát én gyorsan szeretem tölteni, mert akkor pikpak föltölti. Úgyhogy... 1000 órát belepörgettél a Factorióba? Az igen? Hát nekem még annyi nincsen. Üdv újra itt, Sherry. Nekem nem tudom, 100-150-200 körül lehet. Hát volt egy 7 részes live sorozat ugye a Twitch-en, de aztán ott ugye abba hagytam, és azt a mentést folytatom egyébként. De viszont papírmasinista, jövő hét után valószínűleg lesz csütörtök egy gyors végigjátszás, ha minden igaz, 6 óra alatt megpróbálom végigvinni, és akkor ki is lövünk egy rakétát. Ha minden jól megy, majd meglátjuk. Hát Tomi, egyébként is gyilkolod. Mi volt a kérdés? Matikus, inkább, ha megkérlek, akkor vegyél egy permetezőt, és a egyes földön permetezd le gyomírtóval a kukoricát. ...400 órán át tart a gigabase-ed, az igen? Space HDLC... Ja, tényleg valamit láttam, aha. Valamit láttam, hogy lesz. Hát nem tudom, megmondom őszintén, mert most ez a projekt, meg ez, hogy végigvigyem 6 óra alatt, ez most egyelőre érdekel, aztán majd meglátjuk, hogy meddig jutok vele, meg benne. De most erre a megabase-es témára rá vagyok pörögve egy kicsit, hogy működjön. Bár megmondom őszintén, rengeteget kell vele foglalkozni. Az, hogy FS-ben is nagy spieler vagyok. Ennyi. Kemény. Hát
ugye úgy 6 óra, hogy kedden 3 óra és csütörtökön 3 óra, tehát egyben nem tudok többet, nagyon 3 óránál hétköznap streamelni. De majd lehet, hogy egyszer lesz egy olyan szombat, amikor egyben megpróbálom. Találtam már hozzá egy modot, ami jelzi az időt, hogy mennyit raktál bele az adott mentésbe, úgyhogy azzal akarom majd számolni. És nem tudom, hogy a speedrunra rámenjek-e, mert ugye azzal még előtte foglalkoznom kéne nagyon sokat. És az is csak egy szombati stream, egy 6 órásba férne bele talán megpróbálkozni speedrunnal. Rendben, Matikus, menjél nyugodtan. Na, hát nem is tudom, nekem a 19-ben azt hiszem 1200 óra volt, vagy valami ilyesmi, ha jól emlékszem. Azzal még nagyon-nagyon sokat játszottam a 19-szel. Ott a 17-19 azok ilyen 1000 óra fölött voltak. Ott ugye rengeteget streameltem. Hát Sherry, megmondom őszintén, hogy ezt meg a egyes földet le kell gyomírtózni, és elméletileg pörgethetjük az időt, tehát ennyi még a feladat, én úgy gondolom, most így hirtelenjében. Az igen, na gyerekek, itt mindenkinek ilyen bőven 1000 plusz órája van a játékokban? Vehetsz permetezőt, aha, nyugodtan. Mindenki ilyen nagy spieler. 1000 plusz órától minden játékban. Egyébként nem tudom, múltkor számoltam össze az összfarming játékidőmet az összesben. Nem is tudom, valami 4-5 ezer óra volt, vagy mennyi. Ugye a régebbiekkel kevesebbet játszottam, abban csak ilyen pár száz órák vannak, de összességében meg összejön az egész, úgyhogy... De mondjuk nekem ugye sok a mindenféle videózás, meg egyéb dolgok is, tehát nem csak a pure játékidő. Húsvét óta? Hát az nem is régóta van. Egy chilles játék, úgyhogy... Satisfactory-ba 1160? Úristen! Gyerekek, mindenki 1000-re. Akkor megalapíthatjuk a 1000 pluszos játékosok fanklubját. 1000 óra alatt nem állunk szóba senkivel. Hát nekem mind föl van, mert nekem mind kell a videózáshoz, úgyhogy nekem az összes farming fönn van. Hát viszont hát majd az új gépre is föl kell rakni az összeset, mert hát lesznek még régebbi tartalmak is. Úgyhogy kell majd az is. Viszont az új gépre majd tehát erre a gépre már nem fogom fölrakni a 25-öt, mert azt már csak az új gépre fogom fölrakni. Nem is tudom, valaki most írta a YouTube videónál a gameplay trailernél, hogy a esőcseppekre az esőzés után ugye, hogy megmarad a traktoron, hogy tök jó meg, hogy jól néz ki minden, de hogy gépigényben ez mekkora ugrást fog eredményezni. És igazándiból tényleg, hogyha belegondolunk, alapból jóval nagyobb gépigényt adtak meg a 25-nek, mint eddig. De azért ezek, tehát mindenki most talajdeformálás kell neki, meg ez kell neki, meg az kell neki, meg rózsaszín legyen, meg nem tudom. De az mind sokkal nagyobb gépet fog követelni. És akkor majd figyeljék meg, akkor meg az van, hogy bakker, hát ennek akkora gépigény, hogy én már nem tudok rajta játszani. Hát akkor meg minek akartál bele mindent? Szóval, tehát azért értem én, hogy legyen benne ez is, meg az is, meg amaz is, de az mind gépigény. Tehát nem biztos, hogy menni fog ám mindenen, sőt biztos, hogy nem. The Crust, az mi az a játék? Azt nem, így most nem vágom fejből. The Crust. Biztos, hogy jó lesz biztos, hogy jó lesz egyébként a 25.
Legalábbis amit eddig látni lehetett belőle. Igen, sokkal több kell majd neki. Meg lehet, hogy úgy fog kinézni, hogy sehogy. Úgyhogy, tehát lehet, hogy el fog rajta menni, de csúnya lesz, meg nem tudod bekapcsolni azokat a dolgokat. Holdbázis. Én holdbázis menedzseléssel régen a Moonbase-zel játszottam, az rohadtul tetszett, de az kb. Egy doszos játék volt, úgyhogy... A Satisfactory egyébként nagyon jó, párommal sokat játszottunk vele, de így van, a Factorio-nak a monumentalitása az sokkal jobb. Tehát tényleg akkora dolgokat lehet benne csinálni, és a Satisfactory-nál ne felejtsük el, hogy az volt a legnagyobb probléma, hogy nekem is, amikor már pedig nem volt nagy gyáram, de ott már elkezdett akadni. Most állítólag valamit a grafikán javítottak és jobban fogja bírni, de ahhoz is brutál gép kell a Satisfactoryhoz. Mennyire lesz új gépem? Figyelj, mutatom, annyira lesz új gépem, hogy a mostanit azt így megfogom és így... Na jó, nem dobom el, mert összetörik, de így ez teljesen félre lesz rakva, és teljes egészében vadonatúj gép lesz. Múltkor már egyébként mondtam a nagyjáboli konfigot, de igazándiból lehetne sokkal brutálisabbat is, de így is olyan 850 körül lesz, és megmondom őszintén, hogy egyelőre ennyi van rá, úgyhogy még nem tudom, hogy miből lesz meg. De november 12-ig meg kell szereznem valahogy, mert ezen a gépen már nem fog menni a Farming 25, úgyhogy normálisan játszható legyen, úgyhogy... Hát pedig egyébként, Tomi, nekem most ez, amit itt látsz, ez egy 1060-as. Tehát nem 3090, hanem ez 1060. 6 gigás. Bár megmondom őszintén, hogy ezt a gépet a ismerőseim, kedves barátaim rakták össze, akik értenek hozzá, és hál' Istennek 5-6 éve olyan frankon megy, hogy nagyon brutál. Sőt, az új gépet is ők rakták össze, és az is olyan brutál, mert a páromnak már megvan, ő már megvette a magáét. Tehát igazándiból látom, hogy mit tud a gép. Így atya úristen, tehát nagyon durva. Úgyhogy majd jó lesz. Majd úgyis lesz róla, ha egyszer eljutok odáig, majd videó, meg hogy egyéb dolgok, stb. Úgyhogy... Oké, akkor gyere légy szíves, a 6-os földre már csak itt kell gyomírtózni. Na, elférünk, kicsit koccolunk. Picit, nem? Jó, nem. Na, reméljük így pont jó lesz. Maximum akkor visszajövünk. Hát elvileg olyan 8-850 körül van, de tehát vadonatúj ház, új táp, új SSD, 32 GB memória, Intel proci, 4070 Super, 12 GB-s OC-s, tehát teljesen vadonatúj gép, úgyhogy... Az igen. Egyébként van fönt papírmasinista sok ilyen tervrajzos oldal, én is onnan szoktam válogatni, meg magamnak, hogyha olyan, akkor most is például a vonatrendszernél magamnak összepakoltam egy ilyen tervrajzot, mert csak egy részét használtam fel a fent lévőknek, kellett kiegészíteni a saját hülyeségemmel. Hát nem kérem el tőle, mert az az övé, úgyhogy ő szokott rajta játszani, például a Horizon Zero, mi annak a neve? Horizon Forbidden West, vagy Forbidden West, valami ilyesmi, gyönyörű játék, egyszerűen fantasztikusan néz ki, úgyhogy... Még a 30, ja, videókártyát nem cseréltél? 1070. Nem tudom egyébként, azért akarok 40-70-et, hogy ne kell legalább 5 évig hozzányúlni. Nincs értelme rosszabbat venni. Hát, az a helyzet papírmasinista, hogy én is egyesével építgettem, amíg aztán nem kezdtem használni a drónokat, és most már csak
másolok, meg többszörözök, meg tervrajz, tehát nem, tehát amit lehet, most is a vasútállomást, a kirakodó részt a kőnek, kb. 2 perc alatt megcsináltam. Lemásoltam, átdobtam, az kész is volt az egész, drónok meg megépítették. Tehát egy idő után már egyszerűen nem fogsz vele annyit tökölődni, mert nagyon sokáig tartott egyesével, és főleg amit tudsz másolni, mert többszörözöd, már használod, akkor azt miért ne? Úgyhogy ennyi. Drónok meg gyorsan dolgoznak, úgyhogy nagyon frankó. Na azért a TS hogy kezd növekedni, gyerekek? Itt azért már van mindenféle gépezet, meg traktorok, tele vagyunk gépekkel, nagyon jó. És akkor amint befejezik a gyomírtást, meg is tekerhetjük az időt, és akkor utána kezdhetünk új melóval. Akár kaszálással, akár a sírózást elkezdhetjük, meglátjuk, hogy kinek mihez lesz kedve aztán. Bár a sírozáshoz azért 4-en kellünk, mert ott azért hordani is kell majd. Most nem is emlékszem, milyen sírózógépet raktam be ebbe a pakba, ha egyáltalán beraktam. Raktam be sírózógépet. Takarmánygyűjtő. Ó, úristen, ez a szutyi van bent. Hát ez eléggé, hát hogy is mondjam, mekkora ennek a vágóasztala? Ennek nincsen izéje. Most én vagyok a... Ezzel nem is tudunk akkor sílózni. Ez a sima combine. Egyébként ez miért itt van? Ez lenne az? De itt meg nincs kukorica. Ezt lehet, hogy bebuktam. Azaz, drónok azok nagyon jó. Hát jó, hát van hátránya is sajnos. Persze van faktorőva multi, jajaja. Az első a sílózó. És akkor lehet ezzel sílózni, de egyébként itt van a izénél, tehát itt a takarmánygyűjtőnél, tehát elméletileg kellene. Tehát tud sílózni, itt van. Az első, akkor azt mondod? Jó. És ez most egyébként ilyen barna lesz, ami egyébként szerintem zöld, de nem baj. Kipróbáljuk. Zöld, barna. Barna, alapértelmezett. Így, jó. Nem tudom pontosan, majd kiderül. Kiderül majd, hogy mit lehet, vagy mit nem. Szegénykém. De hát elvileg ez sílózó, tehát van benne izé. Van benne ez, amit te is mondtál, hogy használtad ezt a plusz cuccot hozzá. A szilázs adalék, de én szerintem nem fogjuk használni, mert minek. Jó. Az első elvileg gabonaasztal. Szevasz Spider Korza! Hello, mi a helyzet? Hogy vagyunk? Nálam minden frankó most már, hál' Istennek, úgyhogy, ja, 1000 éve. Most már minden frankó elvileg. Nálad mi a helyzet? De hogyha ez a gabonaasztal, akkor takarmánygyűjtőnél itt van, érted? Tehát ennél van kukorica, ennél nincsen. Ez biztos, hogy nem az. Ez meg csak simán fölszedi a földről. Tehát valami nem... De várjál, egyébként ott van leírás. Arató szerkezet. Nem. Jó, mindegy. Ezt majd élesbe kipróbáljuk. A Steve is a permetezőt nem tölti sajnos, az tartályból kell tölteni, azt hiszem. Ez elvileg síló combine, aha. Legalábbis annak kéne lennie.
Papíron az? De hát aztán nem tudom. Készen vagy? Na várjál. Készen vagy a permetezéssel? Tehát akkor tekerhetjük az időt? Mivel tolod mostanában, Spider? GTA pörög még? Jó, akkor ugye a füvet nem kellett le gyomírtózni, és a egyes is elkészült, úgyhogy elvileg akkor mehet a tekerés. Mindjárt odaérek a géppel, és akkor... Erre nagyon kíváncsi vagyok, de elméletileg ennek kéne sílóznia, mert ha nem, akkor valami modernebb géppel kell majd próbálkoznunk. Azt meg mondjuk annyira nem örülnék neki, de hát... Minecraft, Skyrim, GTA-t elengedtem. Party Hard. Na, Minecraftban mit? Mit csapatsz Minecraftba? Na, kérem szépen. Kukorica. Jó. Na, akkor hát elnézést mindenkitől, de tekerem az időt, jó? Reméljük, hogy... Nem menjen 3000. Reméljük, hogy jó lesz. Minecraftozni 1000 éve nem Minecraftoztam, pedig jó lenne. Ezért kárt, hogy nem tudtam befejezni a Crash Landing-et, nem is Crash Landing volt, Forever Stranded. De most a Factorio-ra vagyok rágyógyulva, de majd lehet, hogy valamikor lesz Minecraft, nem tudom, hogy meglátjuk. Meg hát rengeteg új játék, ezek a Supermarket szimulátor, meg ezek nekem nagyon bejöttek, úgyhogy... És van valami tavern szimulátor is, majd azt is meg akarom nézni. Factorio, csak a Factorio! Tanyival. Ja, melóváltás, na hát az igen, az mindig betesz. És hogyan sílózzuk? Teljesen nőjön meg maxra, tehát sárga legyen, vagy már akkor kezdjük el, amikor még zöld a kukorica. Kétfajta játék létezik. A Factorio, meg az összes többi. Ennyi. Egyébként igen, vannak, akik nagyon durván rá szoktak függeni egy-egy játékra. Nálam is sokszor úgy van, hogy na, akkor most leülök, aztán egybe beletolok egy seggel kb. 50 órát, ha azért lehet. De azért néha nem árt, hogyha az ember egy kicsit mással is tolja, nem mindig csak egyel. Ugye megnézzük, hogy mikor lesz... Hát ez már konkrétan az, vagy ez olyasmi. Nézzük meg. Na, kinek van marha jó? Nem, ez még egyébként nem a legzöldebb szerintem. Még lehet. Még legalább egy nap szerintem belemehet. Meg ezt így írhatná, hogy hanyadik fázisban van a kukorica. Szóval amikor nagyon rá voltam feszülve, egy ideig azzal álmodtam, egyébként nem csak te, ez ilyen emberi hülyeség, hogy valami körül állandóan akörül forognak a gondolataid, és egyszerűen ez már majdnem belehűlsz, hogy úristen, ezért mit tudom én, tehát tényleg csak azzal foglalkozol, és csak a körül keringenek a gondolatét, fú, most ide rakjam a szallagot, fú, most az ott ez mennyit fog hozni, jó lesz-e, és akkor már csinálnád. Igen, van egy olyan mód, de most éppen nincs bent, úgyhogy na, ez már szerintem közel a legvége, úgyhogy ezt szerintem most el kéne kezdeni. Na, az atomerőműt, azt én még nem próbáltam, mert nem mertem, most a szolárokra vagyok nagyon rápörögve. Dűne 2? Úristen, mikor volt az? Az nagyon régen volt. Na, nézzük meg, hogy ez egyáltalán működik-e, vagy csinál-e valamit. Jó, kíváncsi vagyok. Ha nem, akkor hozunk valami modernebbet.
Működik. Na, akkor ennyi. Akkor mehetünk. Köves kedves János. Megyünk és kemény 15-tel, jó? Jaj, de jó! Jaj, de jó! Na, és akkor majd a túloldali telep, ahol a tehenek vannak, oda vigyük majd be, legyünk szívesek ezt a... Igen, pörgetem 9-ig az időt, parancsolj. Zárva a bót. 9 előtt ezek nem nyitnak ki. Azt a betyár mindenit. Köszönjük szépen, nyitva a bót, elvileg. Figyelj, itt majd megfordulok, jó? Mert nem kanyarodok el, mert csináljunk itt egy kis helyet, hogy el lehessen majd férni, jó? Tehát most megfordulok, és akkor ne az legyen, hogy nem férünk el, mert picike a hely. Igen, egyébként azért egyébként ez az első modok között volt, amit fölraktam a szoláros téma, hogy minél kevesebb helyet foglaljon. Én nagyon szeretem a szolárokat, mert teljesen gondozásmentes. Tehát lerakod, aztán termelik. Természetesen akarok majd atomerőművet idővel, mert azt is ki akarom próbálni, de most még egyelőre nem azon van a hangsúly, mert egyelőre még a Megabase-nél csak rézlemezek vannak, azzal meg sokra még nem megyünk, úgyhogy... Falun nem? Falun egyből Falun be se zára volt. Éjszaka, 24/7 nyitva vannak. Igen, egyébként ez mikroprocesszoros, mint a Terminátor. Várjál, szerintem tele van. Jó, akkor kérlek szépen ide valamelyik gödörbe kezd el behordani, és ilyen átmenéses módszeret csináljuk, hogy beborítjátok, aztán majd átmegyünk rajta, tehát nem kell, mint a sílómester Drenko, hogy ilyen hegyet építeni. Na, megjött Matikus is. Nem tudom, hogy fel lehet-e robbantani az atomerőművet, de szerintem nem tenne jót neki, ha felrobbantanánk, úgyhogy... De egyébként igen, valószínűleg, tehát ott a hűtés nem működik frankón, ott valami nagyon komoly baj lesz, úgyhogy... DLC jön a fúziós erőmű. És mire lehet majd elhasználni ezt a 100 megawattot? Vagy gigawattot? Vegyek neked is egy sílózót? De Sherry, tudsz te is, de várj, akkor megállok egy pillanatra, veszek akkor egyet. Tudod mit, te kapsz egy kéket, jó? És akkor frankon meg tudjuk különböztetni, nem fogjuk összekeverni a kéket meg a zöldet. Parancsolj. És akkor ketten sílózunk, ketten meg hordják. Bada nagy bum, azaz. Egyébként megmondom őszintén, hogy Tomi, aki elkezdi a faktoriát és ráérez, tehát elkezdi úgy csinálni a dolgokat, hogy tehát az a játék, ahol szinte a végtelenségig tudod stackelni a gyártást és a gyárat. Tehát mindig nagyobbat, mindig többet, tehát az tényleg az a játék, úgyhogy nagyon durva amúgy. Fordulunk még egyszer. Ja, múltkor néztem egy srácot, ő nagyon durván tolta, ő inkább a harcra ment rá, és gyakorlatilag akkora fészkeket írtott ki, én nem is tudom, ilyen több százas fészkeket, valami hatalmas izék voltak, és úgy írtotta őket, hogy tehát nem is az, hogy most az építkezés meg a gyár építése volt a lényeg, hanem ment, aztán ölte a bogarakat kb. De olyan szinten körülötte voltak, hogy vörös volt körülötte az egész térkép, tehát egyszerűen millió számra voltak a bogarak, nem tudom, hogy már mod volt, vagy külön map, vagy valami, de brutális volt, úgyhogy... Ja, tele van? Okés. Nem fogott meg? Ó, az ment az utcára. A mikroprocesszoros vezérlési lövés most nem adta.
Hát figyelj, egyébként ki kell próbálni. Tehát sok olyan játék van, ami most őszintén egy Minecrafton mi fog meg? Megnézed a blokkokat, tiszta pixel minden, és akkor hagyjad már szar ez a játék. És akkor ugye, amikor elkezdesz építeni, vagy először kiütöd az első fát, csinálsz egy csákányt, utána elkezdesz bányászni, és megépíted a saját magad által kitalált dolgokat, és akkor működik, meg jól néz ki, meg stb. Teljesen más, mintha nézel valakit, és mi ez a szarjáték, szóval... Jánosnak radarzavarója van? Igen, lehet, hogy valamilyen zavarást itt betolt nekünk. Hát nem tudom, majd nem tudom, egyébként mögé lehet valamit kapcsolni. Van ott rajta akasztó, tehát hogy ha mögé kapcsolunk, akkor elvileg a saját kocsidat meg lehet tölteni, aztán elvinni. Végül is. Azt is lehet. Na, akkor megpróbálunk balra elfordulni, jó? Na most már elég nagy részt leszettünk, itt lehet forgolódni, meg mit tudom én. Úgyhogy próbáljunk meg akkor menni balra, és akkor innen is egy kicsiket lecsipkedünk, hogy fogjon ez is, és akkor már itt is el tudunk majd férni. Lesz helyünk bőven. Na. Sőt, még nem csak elhordani kell, hanem ugye még meg is kell majd taposni, úgyhogy majd kell vagy kirovetsz, vagy rába, és akkor át kell menni rajta jó párszor, hogy meglegyen a taposás, vagy a tömörítés pontosabban. Szerintem lassan János tele is lesz. Aha, tele is van, jó van, akkor várunk még egy ergenyt. Akkor az a Death World vagy micsoda? Azt hiszem akkor talán az. Én azt hiszem a alap HV80-ba 15 000 liter fér. Van ez a síros, ebben 18.800. Ebbe, ja, ez meg ilyen változtatható. Ez a 8000-es, 11. A 14 a magasított, 15 ez a háromszöges tetős, ez meg 20 000-es a sílózós. De van egyébként másunk is, mert ugye raktunk be, van a Skodához is, vannak a PTS-es pótkocsik, sőt nem akarok hülyeséget mondani, de azt hiszem a rakodókocsiba is lehet talán. Na mindegy. Na. És akkor... Ugye itt most már az egyik sílógödör az szépen akkor elkezdett telítődni. Ó, hát ebben rengeteg fog férni. 2 környi van benne, vagy max. 3, ez 45 000 liter, úgyhogy teljesen jó. Egyébként rengeteg mód van a faktórióhoz, de tényleg csak ezeket ilyen alapokat használom, tehát nem akarom még nagyon modolni, de tényleg annyi mindent lehet ilyen különböző... Mindjárt megfordulok valahogy, és akkor megyünk visszafele. Tehát mindenféle ilyen jó kis tech modok vannak, csak hát egyszerűen még az alappal sem játszott annyit az ember, hogy már modolgasson, ugye? Legalábbis én. Még rengeteget kell benne tanulni, meg gyakorolni, meg az emberbe benne legyen az, hogy minél gyorsabban tudja a dolgokat csinálni. Na, mehetünk. Most már beálltunk Frankón. Egyébként nem is nagyon... Azt hiszem talán Pingvi harcos szokott néha játszani a faktórióval, neki azt hiszem van sorozata, vagy most nem tudom pontosan, néha láttam vele játszani. Magyarok közül nem...
Nem annyira tudok. Külföldieket igen, most van elég sok ilyen speedrunner, akik nagyon tolják, és azokat nézik is elég több százan. Elég sokan. Meg ugye vannak nagyobb streamerek is, akik szoktak faktóriózni. De kifejezetten úgy külön magyar faktóriós nem nagyon tudok. Néha szerintem talán még Giga is játszott vele. Most ide annyira más nem. De Tamás Gazda az írta, hogy jó, hogy van most videó róla, mert hogy sokan még mindig nem ismerik a játékot. Ami egyébként lehet, hogy igaz, úgyhogy bár azért elég régi játék, tehát bár igazándiból a Farming Simulátort is vannak, akik a mai napig nem ismerik, tehát rengetegszer oda jönnek a videó alá és írják, hogy milyen játék ez, tehát így... Igen, eléggé... Hát nem fiatal gamingről van szó. Játékról. 8-9 éve tolod? Az igen, hát az már azért az már azért nem kevés. Az jó pár év. Akkor ti ott elmentetek Seri a 6-osra? Aha, jó van, látom, ott nyomjátok ketten. Oké. Jó, hát mi leszedjük ezt az 1-est. Akkor ti meg ott a 6-os csapassátok. Aztán elszaladok, megnézem a 21-22-t, hogy néz ki itt a füvünk. Mert ugye majd azt is le kell kaszálni, meg kell forgatni, és akkor majd nem tudom, hogy bálázzuk, vagy izéval főszedjük-e a rendfelszedőbe. De szerintem rendfelszedő lesz, és akkor amit tudunk, azt behordjuk a kajakeverőbe, és utána meg a maradékot maximum lebálázzuk, aztán annyi. Mármint milyen változást? Hát egyébként a Factorio az olyan szinten, tehát nincs is más, most van ez a Shapes nevű játék, ugye, amikor olyan formák vannak, szerintem a Factorio az a kategóriájában verhetetlen. Tehát a Satisfactory az egyetlen olyasmi, ami hasonló, de az ugye 3D-s, és ebből kifolyólag nem is olyan egyszerű, meg nem tudsz olyan hasonló dolgokat csinálni, mert sokkal bonyolultabb. Jó az is, nem arról van szó. A fűre gondolsz, jónak néz ki? Na, szóval én szerintem már jön a János. Szóval én szerintem a Factorio az eléggé egyeduralkodó ilyen szempontból, úgyhogy nem igazán van konkurenciája. És tényleg ez olyan embereknek való, akik ilyen kicsit ilyen most lehet, hogy hülyén fogok fogalmazni, de ilyen mérnök beállítottságúak, hogy természetesen nincsen is hozzá iskolai végzettségük, de simán egy ilyen gyárat úgy szívesen összeraknának, és úgy működés közben látnák, hogy na akkor most ezt innen odaviszed, ezt odaviszed, abból ez lesz, ebből az lesz, azt megint összerakjuk, abból megint lesz valami, és akkor tovább visszük a futószalagon, és akkor már van egy kis gyárunk, azt összekötjük a nagyobb gyárral, elviszük vasúttal a másik oldalra, tehát és ilyen kis gondolkodós játék, hogy na mit, hogy merre csinálsz meg. Szerintem fantasztikus egyébként. Ja, hát most figyelj, annyi fejlesztés belefér, hát most na, annyi kell is. Az uránium az nem tudom, arra egyébként én sem annyira emlékszem, vagy nem is tudom. Megyünk be arra megint, hogy fogyjon a dolog. Na most már itt is van helyünk, úgyhogy szépen el fogunk férni. Igen, arra emlékszem, hogy ott a bogarakat kellett ölni, és most már ugye nem kell a lilához, mert a lilát lehet simán csinálni, most már nem kell bogarakat ölni hozzá. Hát a sárga az egy kicsit nehéz már a vége fele, vagy nehezebb, de a fehér ugye meg a rakétás téma, úgyhogy na, fordulás.
Hát azt nem tudom, ja, tele is lett, jó. Az én mentésemben azt hiszem ott eléggé minimálisan vannak véve a bogarak, tehát nem túl nagy fészkeik vannak, meg nem is túl erősek, úgyhogy meg csak akkor támadnak, hogyha ugye eléri őket a szennyezés, azt hiszem. De most ott az előző videóban ugye meg is említettem, hogy vannak ott határszéli villongások, és azokat közben felfedeztem és kiírtottam, viszont most már vannak új helyek, ahol látok újakat, úgyhogy majd a következő videóban azokat elmegyünk és bedaráljuk őket, mert azok ott útban vannak. Úgyhogy le kell őket darálni, mert nehogy bajt okozzanak nekem. De egyébként ott is kitaláltam, vagy hát nézegettem, hogy ki milyen védelmi rendszereket használ, azt úgy valamiért kitaláltam, csináltam arra is egy receptet, és gyakorlatilag azzal végigépítettem, de majd úgyis a videóban meg fogjátok látni, hogy milyen a periméter, vagy hát a védelmi rendszer. Szilveszterkor a petárát. Jó, és ha már így atombomba, semmilyen sugárzás meg káros hatása nincsen, mert akkor lehet, hogy majd én is ráállok Azért tetszik nagyon, van az a ilyen nagy ágyú, amivel messzire lehet lőni, de az még nincs kifejlesztő, és akkor azzal messziről el lehet takarítani a fészkeket. Hát akkor jó van, akkor majd csinálunk mi is atombombát. Fallout Corio, vagy micsoda. Így van. Ja, a tüzérség. Úgy gyerekek, a Fallout az nagyon jó. A Fallout 4-jel, amíg ágyhoz voltam kötve, rengeteget játszottam, az nekem fantasztikusan bejött a Fallout 4. Rohadt jó játék. Nagyon tetszik. Imádom a Falloutokat. Mondjuk a Fallout 76 annyira azért nem. A 4 az nagyon jó, de a 76 az nekem annyira viszont nem jött be. Mondjuk a 4-et sem vittem még teljesen végig. Óhó, a sorozat a Fallout sorozat az nagyon adja. Walton Goggins nagyon jól játsza a Gult, a többi színész is jó, az egész, tehát annál a sorozatnál látszódott, hogy végre úgy csináltak meg játék alapján egy sorozatot, hogy a játékra hajazzon, és ne az legyen, hogy egy hülye sorozat legyen belőle, ami valamilyen játéknak az alapján készült, hanem tényleg frankón oda tették magukat, és ez egy az egybe óriási siker lett. Ennek következtében a játék is újra óriási siker lett, mert rengetegen megvették, és hát majd jön a második évad. Nagyon kíváncsi vagyok rá. Annyi urán dúsítottál? Az nice. Megmondom őszintén, én még nem mertem belekezdeni, mert már néztem tutoriáltól, hogy kell csinálni az atomenergiát. Ugye kell neki hűtés, meg centrifugálni ott, meg mit tudom én, vagy dúsítani. De mondom, nem kezdek neki, mert a szolárok egyszerűen, na egy kicsit a földre is kiszórunk. Hát mondom, nem kezdek neki, mert egyszerűen a szolárok annyit termelnek, hogy mondom, nem kell. És annyi szolárt is gyártok, hogy egyszerűen tényleg rengeteg van. És most már így meg lepakolni tök egyszerű a drónokkal, úgyhogy... De valószínűleg fogok majd csinálni, mert miért ne? Tehát próbáljuk, kinézzük meg, hogy pontosan milyen, meg hogy mennyit is termel. De igazándiból a szoláros moddal azért is nem volt soha problémám, mert igazándiból csak helytakarékosság. Tehát annyi, hogy nem ad többet, meg semmit, csak annyi, hogy mondjuk akkor nem ekkora helyet foglal, hanem összetömörít ilyen picibe, ugye, mert hogy mit tudom én, egy legnagyobb szolár mondjuk ér, mondjuk mit tudom, 20 kicsit, vagy 30-at, most mondtam valamit. Hűtés csak annyi. Hülye biztos a rendszer. Jó, nem tudom. Igen, egyébként, tehát a turbinát, igen. Tehát gyakorlatilag, hát igen, úgy működik, ugye fölmelegíti a vizet, és akkor ugye a turbina, hogy meghatja a gőz, hogy azt termeli a izét. Tehát a fűtést, tehát nem szenet égetsz el, hanem gyakorlatilag ugye az uránt, azzal fűtöd föl a vizet. Ja. De majd mindenképpen akarok csinálni, mert
mert jól is néz ki, meg hát nehogy már ne csináljuk. Tehát az ilyen endgame projekt cucc, úgyhogy csak mondom, most a Megabase-nél rengeteget kell építeni, és ugye az előző gyár az, ami adja az alapanyagot hozzá, és hát ahhoz vagyok hozzá kötve, hogy meg hát nagy a hely, sokat kell mászkálni. De majd szépen alakul. Igazándiból a izét kell, hogy legyen vas, acél, és akkor onnantól kezdve a processzorokat, a nyákokat el kell kezdeni gyártani, és akkor onnantól kezdve már menni fog a business ezerrel. Na menjünk! 4 millió liter fogy percenként? Úristen, neked milyen izéd van? Atomerőmű izéd, hálózatod. 4 millió liter? Menj már! Percenként. Az mennyi izét teszik? Uránt. Nem is tudom, ott az a szén alapú, ugye a sima kazánok, amik szénnel mennek, azok nem is tudom, valami 200 megawattot termeltek, vagy valami ilyesmit. De hát nem is volt sok. Tehát 4 millió liter víz, az jó nagy Megabase akkor. Na, a túloldalon is a fiúk szépen haladnak, úgyhogy frankó a dolog. Oké. Na, még Jánosba fér egy kevés. Feltéve, hogyha belelőném és nem össze-vissza. Csak igen, ez a csővezérlés, ez nem mindig a legjobb, de hát se baj. Mindegy, most már itt lassan elfogy ez a pici csücsök, és akkor itt már nem lesz ebből probléma. Hát én most egyébként a olajon gondolkozom, hogy majd hogy azt esetleg vonattal, mert ugye vonattal hordom most a rezet, most már majd a követ. Valószínűleg a vasat is azzal fogom, meg az acélt is, de nem tudom, hogy az olajat majd vonattal hordjam. Olajjó vonattal? Hát akkor lehet. Majd csinálok óriási nagy ilyen izékat, tartályokat, amiben millió litereket föl lehet majd stackelni. Hát most próbálok mindenből sokat csinálni, de nem tudom, hogy mennyire fog sikerülni, majd kiderül. Mindjárt tele. Jó. Két tartályvagon. Hát nekem most, hogyha nézted a videót, akkor ugye úgy van, hogy a réznél van 8 vonat. Tehát ugye 4 állomás van fönt a bányáknál, ahol ugye megcsinálja a rézlemezeket, és 4 van ugye lent, ahol kipakolja a szalagra. És úgy csináltam meg, hogy azért általában, tehát 8 vonat megy, és akkor ugye mindig valamelyik úton lesz. Nem akarok spoilerezni, de pont most csináltam külön kis kiállót a út felénél kb, hogyha úgy van, akkor ki tudjanak sorolni majd a vonatok, hogy ne akadályozzák egymást. De majd meglátjuk, hogy mennyire lesz használható a rendszer, nem, akkor kicsit alakítani kell rajta. És nekem is, hát 4 vagon van egy mozdony mögött, úgyhogy... Tehát gyakorlatilag tehát most a rezet 16 szerelvény szállítja. Vagyis nem 16, hanem 8. Nem, várjál, hogy van? Mennyi? 4, 8, és akkor mindegyiken van 4, akkor 32. 32 vagonnal megy a izé. 32 vagonnal megy a réz. Ugyanez lesz a kőnél is, úgyhogy... De aztán majd meglátjuk, nem tudom, mert... Lehet, hogy kevés, lehet, hogy sok, fele tudja. Nem tudom, hogy mennyi lesz a feldolgozó rész, ugye az üzem, tehát maga a gyár, hogy mennyire fog ez elegendő lenni. Gondolkoztam azon is, hogy kéne csinálni egy jó nagy puffert, ahol föl lehet stackelni nem tudom hány ládányi alapanyagot, hogy legyen, hogyha tartaléknak kell. Ez az első ilyen Megabase projektem, úgyhogy még sok buktatója lehet
a dolognak, mert nem biztos, hogy elsőre fog minden működni. De majd meglátjuk. Na, viszont a kukorica az szépen fogyogat, mert ennek a földnek a fele megvan, meg a fiúk is ott szépen haladnak. Na és akkor még egyet tolunk itt Jánosnak. Szerintem még annyi belefér. Hát nekem még nincsen ilyen tapasztalatom a vonatokkal, ez az első ilyen. A előző vonatos témát azt csak annyit csináltam, hogy keresztbe nem mentek a síneken a vonatok, tehát csak körbe-körbe mentek. Itt most már össze-vissza mennek keresztbe, de mivel ezt ugye könyvből vettem a vonatsínrendszert, így elvileg be vannak lámpázva elég jól, és általában úgy mennek, hogy jól mennek, tehát nincsen velük probléma. Legalábbis elméletileg, aztán majd meglátjuk, hogy ki van lámpázva, kétfajta lámpával, ugye van a sima lámpa, meg van ez a felfűzött lámpa, vagy én nem is tudom, tehát elméletileg. Most itt egy kicsit már mentek össze-vissza a vagonok, és egész jól mentek, tehát nem volt velük olyan probléma, hogy időben megálltak, meg ilyesmi, úgyhogy fú, itt jó félrement valami. Ja, most szedem le egyenesbe, aha, jó, oké, az nem baj, mert akkor legalább nagyjából jó lesz. Jó, fordulunk. De így is egyébként beljebb jöttem, mint kellett volna. De majd kialakul. Tehát pont az a jó is benne, ugye, hogy az ember csinálgatja, de azért tehát két egyforma gyár nincsen. Tehát mindenkinek kicsit más a bázisa, máshol vannak a pontok. Lehet használni hasonló recepteket, meg könyveket, ugye, de tök egyforma úgyse lesz, mert kinek mi az, ami bejön. Nem minden jön be mindenkinek, úgyhogy lehet, hogy sajátot akar használni, vagy jobb ötlete van, vagy stb. Na, kell abban még vajon? Vagy még ahogy nézem, kell ez meg körbe oda akarja fújni bele a izéba. Abba a kocsiba. Várjál, mert itt egy pici van még. Na, jó, megtalálta. Na, ezt leviszi egybe? Elvileg le kéne neki. Lassan tele kéne, hogy legyen az a pót. Tele. Jó. Na, hát akkor igazándiból ez nagyjából ennyi. Igen, egyébként most, hogy én elkezdtem ezt a chunk alapú bázisépítést, ez nagyon tetszik meg minden, de most például találtam olyat, ahol 3x3, na, Sherryék is jól állnak, 3x3-as chunk alapon csinálnak meg a base-t, és akkor az egy ilyen kocka, és abból a kockából építik fel. Na, azért Sherryék szépen haladnak, jó van. Jó van, na nagy részét már leszettük, na jó nem, de egy részét már leszettük, legalább az 1/3. Utána majd jövünk át mi is ide, hogyha befejezzük azt Jánossal. Na mennyi van már a gödörben, nézzük. Na, tessék, akkor a tiéd is 3x3-as, aha. Hát én nem tudom, most ezzel a csánkossal maradok, majd úgy alakítom magamnak, hogy tetszen meg jó legyen. Az a 3x3-as egyébként lehet, hogy egy picivel jobb. Fele se tudja, majd meglátjuk. De használtam a későbbiekben is egyébként. Na, közel 200 000 liter van bent. Nagyon jó. Na, tökéletes. Na hát akkor kedves fiúk és lányok, nagyon szépen köszönöm a mai közös játékot. Ezt jövő hét kedden fogjuk folytatni, meg valószínűleg csütörtökön, és akkor jövő hét után pedig akkor Factorio lesz, megpróbálom ezt a 6 óra alatti végigjátszást megvalósítani. Úgyhogy eddig tartott volna akkor a mai stream. Nagyon szépen köszönöm. Igen, egy Chunk, jól írtad, igen. Ja, hát 32 olyan kis kockány. Szóval nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki ma velem tartott. Köszi, hogy itt voltatok. Legközelebb találkozunk jövő hét kedden. Addig is legyetek jók. Jó éjszakát mindenkinek. Szevasztok, ciao.